A legtöbb szülő érzi, hogy a túl sok képernyő nem tesz jót a gyereknek. De mit jelent a túl sok? Hol húzódik a határ a játék, a tanulás és a valódi terhelés között? És egyáltalán milyen a mai digitális világban gyereknek lenni? Egy olyan világban, amihez mi felnőttek még nem így alkalmazkodtunk. Az Itt vagyok, Élet és Egészség Podcast mai adásában a gyerekek digitális valóságáról fogunk beszélgetni. Arról, hogy a képernyő hogyan hat a fejlődő idegrendszerre, a figyelemre, az alvásra és a mentális jóllétre. A mai vendégeim Szász Máté neurobiológus és Pöttl Ákos családbiztonsági szakértő. Azért jöttek ma hozzánk, hogy megértsük együtt a kockázatokat, és megnézzük azt, hogy a szülők mit tehetnek a mindennapok szintjén. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, Élet és Egészség Podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Sziasztok, nagyon köszi, hogy itt vagytok ma. Szia, köszönjük a meghívást. Köszönjük a meghívást. Ma ugye a gyerekeknek a digitális valóságával fogunk foglalkozni, és eléggé mély bugyraiba merülünk ennek a témának, viszont talán érdemes onnan indítanunk, hogy szerintetek milyen ma gyereknek lenni? Miben más ma egy 3-tól 16 éves korú gyereknek az élete, mint akár 10-15 évvel ezelőtt? Hát a kezdetem én nekem a Matrix című film jut eszembe. Amikor benne vagy valamiben, nem tudod, hogy benne vagy, amíg rá nem ébresztenek, és azt gondolod, hogy ez a világon a legjobb dolog, ami létezik. Amíg meg nem kapod azt a kapszulát, amit beveszel, és akkor ráébredsz, hogy benne vagy a Matrixban. Szerintem a gyerekek valahol így vannak ebben. Tehát én nagyon sokat szoktam gondolkodni, hogy ha valaha beleszületsz egy ilyenben, és már kisgyermekkorodban megkapod azokat a kütyüket, tehát beleszületsz egy olyan világba, és olyan dolgot megkapsz, és a társadalmi norma ezt mutatja, meg ezt sugározza, akkor egyszerűen nem is tudsz viszonyítani, hogy milyen lenne, hogyha nem úgy lenne, és nem úgy lennénk. És ezért van az, hogy amikor a gyerekeknek ugye próbáljuk elmagyarázni, hogy milyen jó kint játszani, meg kardozni, meg fáramászni, meg bunkit építeni egyébként, és ő nem tud ehhez nagyon viszonyítani. Ott van egy ilyen magas dopamin kis löketeket okozó tevékenységbe, és egyszerűen nem tudja elképzelni, hogy mi miről beszélünk. Tehát én, hogyha egy szóval kéne összefoglalni, szerintem nagyon rossz most gyereknek lenni a korábbihoz képest, és úgy történik mindez, hogy ezt nem tudják. Nem értik, nem érzik, hogy miben vannak. Én gyakorlatilag azt hiszem, hogy körülbelül 34 éve vagyok gyerek. Tehát én tudom mihez kötni ezt az egészet, és gyakorlatilag igen, az volt, ahogy 12 éves, 33 éves korom óta. Én a világ legidősebb csecsemője. Én most nem lennék gyerek. Tehát nekem nagyon-nagyon jó gyerekkorom volt. Nem vagyok benne biztos, hogy nem én vagyok az utolsó generáció, akinek ez a nagyon jó gyerekkora volt. Nekünk olyan gyerekkorunk volt, mint az ifjúsági filmekben ezek a nyári kalandos részek. Tehát a mi életünk teli volt felfedezéssel, kalanddal, közösségi élménnyel, mozgással, újdonságokkal, valódi újdonságokkal, fizikai újdonságokkal, és ezen nekem velem olyan kalandok történtek meg, hogy a gyerekeim azt szeretik, amikor leülünk együtt a kanapére, és mesélek a régi élményeimről. Tehát nekem nem kell levennem egy könyvet, hanem el tudom mesélni, hogy milyen volt, amikor betörtünk a szovjet laktanyába, és elloptuk a szerszámokat, milyen volt, amikor... Tehát, hogy nekünk rengeteg ilyen élményünk volt. Az 1986-os székesfehérvári áramszünet, azt mi csináltuk tulajdonképpen, és a gyerekeim imádják hallgatni, hogy ástunk árkot a székesfehérvári transformátorállomás felé, és vezetük oda az esővizet, amíg az egész gyakorlatilag le nem csapott is. Tehát nekünk vannak ilyen nagy katarzis élményeink. Mi éltük az életet, rosszak voltunk, nagyon sajnáltam a nagyszüleimet, akik neveltek, miattunk többször hívták ki a rendőrséget. Miattam még a katonai buvárokat is ki kellett egyszer hívni. Székesfehérváron, igen. Mert a Csónakázó tóban kibéreltünk a testvéremmel egy vízibiciklit,
és bementünk a híd alá, a gyalogos híd alá, és fölkapaszkodtunk, és ellöktük a vízibiciklit, és ott feszítettünk, mint Pokar utcánál, és vártunk. És amikor látták a partra, hogy egy vízibicikli ott ugye utas nélkül, akkor megnézték távcsőről a számát, és látták, hogy 2 kisgyerek vette ki, és akkor hívták a rendőrséget. Ugye akkor nem volt szülő, nem volt mobiltelefon, nem volt megadva e-mail cím, semmi. Fogalmunk nem volt, hogy ki vagyunk, és megvártuk, hogy kihívják a búvárokat, akik meg alá merültek, és néztük, hogy milyen fantasztikus. Ilyen így voltunk, hogy tessék, hogy miket kerestek. Tehát, hogy ugye ez azt hiszem, már elültek. Ennyi után remélem, hogy most nem volt magam ellen való. Tehát, hogy nekünk rettetesen sok ilyen élményünk volt, ami akkor is elképesztően izgalmas volt, és utólag is jó rá visszagondolni. Tehát én azt gondolom, hogy ha majd én egyszer ott fekszem abban a bizonyos ágyban, én vissza fogok tudni gondolni olyan dolgokra, hogy azt fogom mondani, hogy úristen, de jó, hogy ezek a dolgok így alakultak. De a mostani fiatalokban ezt nem látom. Ezeknek a fiataloknak szerintem már nincsenek ilyen élményeik, és ami a legrosszabb, hogy nem tudják, hogy miről maradnak le, nem is keresik ezeket az élményeket. Mondtad nagyon jól ezt a példát, én ezt úgy hívom, hogy a torvában született kukac, amelyik azt hisz, hogy ez a legédesebb gyümölcs a világon, mert még nem volt ananászban. És azt gondolom, hogy az élet nagyon sok területén jelentkezik náluk. Nem csak a mozgás, nem csak a táplálkozásuk változott meg. A napi ritmusuk borult föl. A szülőkhöz, a családhoz való viszony. Nem találkoznak a nagyszülőkkel. Hát nekem volt ugye minél távolabbi rendű egy rokon, tehát nagypapa, apuka, nagypapa, dédpapa, ükpapa, annál lazább az öreg, ugye? Neki már mindegy, tulajdonképpen nem ő viseli el a következményeket. Hát nekem a dédpapám hazaszökött Szibériából. Szerinted milyen élményem van egy olyan őszhajú 90 éves emberrel, aki gyalog hazajött Szibériából, meg vonatot raboltak el a társaival, és nincsenek ujjai, hiányzik a keze, és ezt így át tudja adni neked ezt az élményt, és ezek teljes mértékben hiányoznak, és ezt váltja föl egy elképesztő mértékű digitalizáció és teljesen irreleváns információknak a folyamatos és megállás nélküli habzsolása. Hogy értsük, hogy milyen világban vagyunk, mik azok a főbb környezeti tényezők, amik ma merőben mások, mint 10-20 éve? Egy dolgot még, mielőtt erre válaszolok, hadd reflektáljak még arra, amit a Máté mondott. Én mindig azt szoktam a szülőknek mondani, hogy képzeljük el, hogy felnő az a gyerek, mi itt sztorizunk, ahogy én is el tudnék mondani, nem tudom, egy ilyen sztorit, hogy biciklivel ugrattunk, letört a kormány, bunkit építettünk, meg kellett hívni tényleg a rendőröket, hogy hol vagyunk, a szülő aggódva telefonált körben mindenkit, hogy hol a gyerek, akkor nem értél vissza. És azt mondtam, hogy gondoljuk el, hogy felnő most egy Z-generációs gyerek, 40-50 éves lesz, mint mi, és akkor mire fog visszaemlékezni, hogy... Nem tudod belépni a... Ja, igen, vagy a Fortnite-ban hogy tudtam legyőzni a legtöbb embert, vagy a Robloxban mennyi Robuxot gyűjtöttem, és akkor... Az a baj, nem is lesznek emlékeim, mert az agyat úgy átalakítja, hogy nem lesznek emlékeim. Nem, igen, pontosan. Tehát és az azt a sivár dolgot, mert ugye azért az egy jó dolog, amikor 40-50 éves vagy, és akkor le tudsz ülni barátokkal, és akkor sztorizgatni, ugye ez az öregség jele, amikor elkezdesz már a régi dolgokról sztorizgatni, nálam is elkezdődött, de hogy alapvetően ugye ez egy olyan élmény, ami nekik nem lesz meg egyszerűen, és azért ez egy nagyon-nagyon rossz dolog, és akkor a kérdésedre válaszolva, hogy ebben az egész történetben nyilvánvalóan a digitális eszközök és az egyfajta virtuális világ, ami bejött, szerintem az változott meg környezetében nagyon erőteljesen, hogy egyszerűen és itt majd nyilván erről fogunk sokat beszélni, de hogy alapvetően a társadalmi normát átvette egy technológiai cégek által létrehozott olyan világ, ami egyébként szöges ellentétben van a gyerekeknek az épp egészséges idegrendszeri fejlődésével, és valahogy így egyik pillanatról a másikra a profit lett az első számú szempont, és a tech cégeknek a narratívája a gyerekekkel szemben. És ha belegondolunk, van egy-két ilyen szakértő, pont most olvasgattam ebben a témában, aki azt mondja, hogy és nagyon helyesen, nagyon-nagyon elgondolkodtató, hogy a világon az emberiség az mindig úgy fejlődött, hogy mindig egy eszközt, egy problémának a megoldására kifejlesztett. Tehát volt mondjuk a daru, ami mondjuk a nehéz súlyok emelésére kifejlesztettek, hogy volt a kerék nyilván. Tehát mindig volt valami probléma, kitaláltak rá valamit, kreatívá vált az ember, kitalálta, ami ugye megkönnyítette az életét. Most vagyunk egy olyan fázisban, amikor nem egy probléma megoldására fejlesztenek ki dolgokat, hanem csak azért, mert képesek rá. Kifejlesztik, és akkor azt mondják, hogy hát akkor használjátok valamire. Majd találjátok ki, hogy mi lesz ennek a része.
Ennek egyébként, ma tudom, nem fogjuk érinteni, de ennek a legékesebb példája most már ugye a digitális eszközök után a mesterséges intelligencia, amire azt szokták mondani, hogy egy olyan dolog, amit senki nem kért, egy olyan problémának a megoldására, akinek senki nem jelentkezett, senkinek nem volt meg az a probléma. Ez a mesterséges intelligencia, és a digitális eszközök is ilyenek, hogy alapvetően nem egy probléma megoldására, hanem profitot termelünk. Nyilván az alap dolog az volt, hogy fejlődjünk, meg csináljunk valami jó dolgot, kiderült közben, hogy profitot termel, nagyon jól profitot lehet vele létesíteni, és ez a megváltozott világ szerintem, ami a gyerekeknek ugye a környezete, mivel van egy óriási kortársnyomás, ki se tudsz belőle jönni, hogyha nem akarsz, van egy ilyen norma, ez teljes mértékben megváltoztatta az ő gyermekkorukat, ahogy beszéltünk, meg megváltoztatja a gondolkodásukat, és egy olyan illúziót ad nekik egyébként, amire jó esetben majd felnőtt korban döbbennek rá, hogy ugye szoktuk ezt mondani, hogy mit fogsz mondani, amikor felnősz az édesanyádnak, hogy köszönöm, hogy megóvtál ettől, és hogy nagyon hálás vagyok érte, vagy azt fog neki mondani, hogy miért nem voltál erőteljesebb ebben a dologban, miért nem szabályoztál be, akkor nem itt lennék, ahol most vagyok. Tehát, hogy ez itt a kérdés ebben a dologban, és ez egy nagyon erőteljes környezeti tényező, ami megváltoztat gyakorlatilag mindent szerintem. Lehet, hogy én vagyok indokolatlanul optimista, de én szeretném azt hinni, hogy hosszú távon ez egy fejlődést fog bizonyos szempontból hozni, viszont valószínűleg nagyon nagy lesz az olló, és nem véletlenül foglalkozunk ma ezzel a témával, és mivel belemegyünk így a sűrűjébe, talán még az érdekel, hogy mi az, amit a szülők gyakran nem vesznek észre, vagy nem értenek a mai gyerekek mindennapjairól. Szerintem indokolatlan vagy optimista valóban. Én azt gondolom, hogy ami most következik, az egy társadalmi összeomlás, amit talán egy 20 év múlva látni fogunk. Ugyanis az a generáció, és a kérdésedet úgy kezdted, hogy milyen ma gyereknek lenni, nem tudom, 6 évesnek, stb. Ne felejtsék, hogy ezek azok a gyermekek, ez a korosztály, aki mondjuk a életének a tudatos részének lehet, hogy több mint a felét a Covid-ban töltötte, egy lezárásban, ahol gyakorlatilag az online, a képernyő volt az egyetlen kapcsolódási pont a külvilághoz. Ez egy olyan alapállapotot épített föl az ő agyában, amiből nagyon nehéz kilépni. Azok a jelenségek, amiről Ákos elkezdett beszélni, és amiről majd itt ma beszélni fogunk, azok mind oda vezetnek, hogy megváltozik az agyunk szerkezete, tehát anatómiailag, tehát képalkotó módszerekkel láthatóan megváltozik az agy szerkezete, megváltozik a viselkedése az agynak, megváltozik a felfogó képességünk, a munkavégző képességünk, egész egyszerűen a társadalomhoz való viszonyulásunk is, és ennek drámai társadalmi hatásai lesznek. Ugye szóba került az, hogy Ákos mondta, hogy majd mit fog mondani az anyjának később. Én nem vagyok benne biztos, hogy beszélni fognak. Egész egyszerűen az a helyzet, hogy azok például a digitális függőségnek van egy olyan következménye, hogy csökkennek a valós érzelmek, a társas kapcsolatok iránti érzékenység, és egész egyszerűen a gyermekek szociopataként kezdenek el viselkedni. Én beszéltem pszichológusokkal, pszichiáterekkel, akik elmondták azt, hogy egy internetfüggő gyermek az konkrétan nem érez sok esetben kötődést a családtagjai iránt. Nem érez kötődést a testvérei, az apja, az anyja, az még általában egy kicsit erősebb a kapcsolat, de nagyon sokszor azt mondják, hogy azt látják a pszichológusok, hogy ha kivennénk az életéből valamelyik közeli családtagot, egyáltalán nem érdekelné, mert annyira csak is az online világ érdekli. És ennek, tehát lehet, hogy a technológia ezt meg fogja tudni oldani egy bizonyos néhány év múlva. Lehet, hogy lesznek rá jogszabályok. Amúgy a jogszabályi környezet elkezdett jó irányba változni, ez egy nagyon fontos dolog. Csak az a probléma, hogy ez ugye késve követi a károknak a kialakulását, és most jön egy olyan generáció, egy vagy két olyan generáció, attól függ, hogy mit tekintünk majd egy generációnak, ami ebben masszívan benne van, akinek az életében ez nincs megoldva. És a törvényszerűség az, hogy ha az első és a másik generáció érintett, tehát lehet, hogy a harmadik generációra lennének megoldások, de az a harmadik generáció az életét az első 2 generációtól fogja tanulni. Tehát annak a harmadik generációnak az apja meg a nagyapja a mostani következő 2 generáció lesz, akiknél nagyon-nagyon komoly szociális defektusok lépnek föl. Tehát lehet, hogy lesz rá technológiai megoldás, csak az a baj, hogy a most keletkezett károkat ez viszi magával. Én ezért vagyok roppant pessimista. És egyébként szerintem egy ilyen, hogy egy időtávot hozzárakunk, erről soha nem beszélünk,
de hogy szerintem ezt hozzá kell rakni azt az időtávot, hogy mindenki most arról beszél, hogy bejött a technológia, és akkor ezek a gyerekek már így születtek, még digitálisben születtek. Hát nézzük már meg, hogyha fejlődik az emberi agy 4 millió éve, abból 3.990.000 évet vadászó, gyűjtögető életmódot folytattunk. Van 10.000 éve mezőgazdaság, van 120 éve technológia, és van 15 éve, 20 éve digitális technológia, okostelefon. Hát az emberi agy nem tud ehhez így alkalmazkodni. Tehát, hogy ez egy illúzió, egy kamu, hogy akkor ezt tudunk alkalmazkodni, amivel csak igazolni akarják, hogy meg lehessen csinálni. Az emberi agy nem tud ilyen gyorsan alkalmazkodni, és nem tudsz elvonatkoztatni azoktól a génekben lenyomatként ott levő dolgokról, ösztönökről, ami egyébként ez a 3.990.000 éve kialakult. Nyilván van egyfajta plaszticitás az agynak, de hogy nem így alkalmazkodik, ez nem tud így alkalmazkodni, és itt pontosan ez a probléma, hogy mégis azt erőltetik, hogy akkor meg azt erőltetjük, hogy akkor ezt tudunk alkalmazkodni, és akkor ez már egy új ipari forradalom, meg stb. Jönnek ezek a dolgok, és alapvetően meg látjuk, hogy az előzőekhez képest itt az a probléma, hogy alapvető emberi struktúrákat, tehát az alapvető agyi struktúrára van hatással, aminek még nekem ez a meggyőződésem, hogy ennek még nem látjuk igazán a hatását. Ha megnézed most, bocsánat, és még egy dolog, tehát amiről most beszélünk, még egy Z-generáció, akik mondjuk ott váltottak az okostelefonra X éve, és most mennek be a munkaerőpiacra, és látjuk a problémákat. De igazából, amiről még nem is beszélünk egyébként, az, hogy a most felnőve az alfa generáció, tehát kongatják a vészharangot, tehát ott a korai fejlesztőknél a logopédusok mondják, hogy ez durvább lesz, mint amit most gondolunk, hogy a legdurvább, ami van. Mert ott már olyan szinten a 1 meg 3 éves korban már kapják az eszközöket, hogy annak egy nem belátható hatása van. Tehát gondoljuk, hogy akkor ez tud az ember, meg tud alkalmazkodni, meg az agy tud újra húzalozni, meg lehet az agyat, de hogy annak a problémáit nem látjuk, hogy egy 0-3 éves korban a legszenzitívebb periódusban, amikor megkapja ezeket a környezeti hatások bejönnek, hogy az mit fog neki okozni felnőtt korban, csak egyet mondjak, mert erre vannak kutatások, hogy hogy mondjuk az okostelefont kapja, és ugyanazt a dopaminerg utat használja, mint a kokain egy az egyben, csak nem olyan intenzitással, tehát bejáratódik egy jutalmazási útvonal az agyban, ami leginkább a kokain mechanizmusát veszi alapul, az milyen hatással van annak a gyereknek, aki találkozik majd mondjuk droggal, vagy alkohollal, vagy bármivel. Igen. Hát sokkal magasabb a függőség arány. De mondok egy másik példát, csak hogy ne legyünk annyira optimisták, és ezt ennek a igen, eléggé letörjük azért. Majd a végén talán mondunk valami viccet. Igen, de nem, én a hosszú távra majd visszatérnék, de értem, hogy ezt most letöritek, ezt az indokolatlan optimizmust. Tehát így neurobiológiai szempontból. Az agyunk az úgy néz ki, hogy nem fix számú idegsejttel és fix számú idegrendszeri kapcsolattal születünk, hanem a születésünk után ez elkezd emelkedni, tehát érnek az idegsejtek, és alakítanak ki az agyi idegsejtek kapcsolatokat egymással. És ennek a száma az egy ó alakú görbét mutat, lányoknál 11 éves korban tetőzik, fiúknál 13 éves korban, tehát egyre több idegrendszeri kapcsolat alakul ki. A rendszer úgy működik, hogy az agyad default módon lehetővé tesz mindenfajta idegrendszeri kapcsolat kialakítását, majd megnézi, hogy a környezet ebből miket használ föl, és amiket nem használ föl, azt szépen lekapcsolgatja. Tehát ez egy olyan, mint hogyha úgy lépnél be a lakásba, hogy az összes kapcsolóból mindent fölkapcsolsz egyszerre, majd ami nem kell, az szépen látod, hogy mi az, ami nem fog kell, és az szépen lekapcsolgatod, és akkor az lesz, amit használsz. Ezt pruningnak, metszésnek hívják ezt a folyamatot. Tehát 11-13 éves korban a maximális mennyiség az idegsejtek és a szinapszisoknak a száma, és az szerint, hogy te milyen ingereket kapsz, hogyan használod, ezeket szépen elkezdik lekapcsolgatni. Ez olyan mértékben működik, hogy állatkísérletekben például voltak régebben a vizsgálatok, ahol egy fejlődő állatnak, tehát egy gyermeknek, egy csecsemőnek letakarták az egyik szemét, hogy ott ne érje fényinger, és utána lehetett látni az agyban azok a területek, ami annak a szemnek az optikai információnak a feldolgozásáért felelősek, azok konkrétan elsorvadtak. És ugyanez ez ilyen típusú átalakulás történik a serdülők agyában. Ugye ez a 6 és 16 éves kor, ugye 2 ilyen nagy ablak van a 3 éves kor körül, meg a 6-16 éves kor között. Ugye látjuk azt, hogy például egy felnőtt egy fiúnak 20 éves kor után alakul ki véglegesen a prefrontális kortexe. És addig ezek a dolgok képlékenyek,
és a környezeti ingerek, és a szociális ingerek, és a tanulmányunk alakítják ki. Ez utána tartósá válik. Tehát abban a pillanatban, hogy véglegessé lejár ez az életkor, amíg befolyásolni tudod a szinapszisok számát, mennyiségét, elhelyezkedését, ha ezt a rosszul állítod be, az olyan, mint a pecsétviasz. Hogyha kihűl, akkor az úgy marad. És például ugye a TikTok meg a videójátékok, azok arra kondicionálják az agyat, hogy a hosszú elmélyű figyelem helyett ez a rövid, nagyon fragmentált figyelem alakuljon ki. Szerintem lehet, hogy eljut az idő, hogy lassan belemenjünk konkrét fenyegetésekbe. Mielőtt belemegyünk, én majd még egy pillanatra visszakanyarodnék az alapokhoz, de nyugodtan fejezd be ezt a gondolatot. Tehát, hogy kialakul egy rövid, fragmentált figyelem, és az agykéreg egész egyszerűen erre fog kondicionálódni, és nem fog tudni a fiatal későbbiek során elmélyült, koncentrált feladatokat megoldani, odafigyelni hosszabb távon, mert egész egyszerűen az agya nem erre alakult ki. Ezt ma még nem tudjuk, én azt hiszem, hogy ezzel egyetértesz, ha jól tudom, nincsen olyan vizsgálat, ami azt mutatja, hogy mondjuk 40 éves korában ez az ember hogy fog kinézni idegrendszer, hiszen nem tartunk ott. De a kábítószerfüggőknél, meg a mindenfajta függőségekből szerzett tapasztalatok, azok ugye van azért historikus adat, azt mutatja, hogy ezeket nem lehet regenerálni. Bizonyos mértékig csak, és én egyetlen egy kiegészítés csak példával, mert szerintem fontos ezekben a műsorokban, és nagyon fontos, hogy itt is úgy beszéljünk, hogy az átlag hallgató megértse, egyszerűen, érthetően, és amit a Máté mond, én azt úgy szoktam elmondani az előadásokban, nagyon jól egészíti ki, ugye ez a pruning a 11 éves korban, hogy úgy képzeljék el a hallgatók, mint hogyha megszületik a gyerek, és tele van az agya a földutakkal. És amelyik földúton elkezd a gyerek mászkálni, amit használja, azt mondja az agy, hogy ezt használja a gyerek, akkor ezt meg kell erősíteni, hogy gyorsabban, biztonságosabban tudja rajta közlekedni, elkezd belőle autópályát csinálni, vagy először betonutat, aztán autópályát. És minél több ilyen utat használ a gyerek, annál többet az agy átalakít szupersztrádává. Minél több a szupersztrádám, annál okosabb, annál érettebb az idegrendszer. És jön a 11 éves kor, akkor azt mondja az agy, hogy jó, hát azok a földutak, amiket nem használja a gyerek, arra mi szükség van, azokat lemetszem, pruning. Sokkal nehezebb egy új földutat létrehozni, mint egy meglévőt megerősíteni. És ez benne a probléma, és itt mondjuk azt, hogy a gyereknek alapvetően a földutakból szupersztrádája az hogyan lesz? Hát csak és kizárólag ilyen boomer tevékenységek által, amit szoktunk mondani a szülőknek, hogy alvás, sport, személyes találkozások, kreatív tevékenységek, tehát ilyen írás, olvasás, tehát az agy ezektől képes szupersztrádát csinálni. Az okostelefonnal viszont nem is. Ez a probléma vele, hogy az okostelefon is nagyon jó egy dologra, arra, hogy mindettől elveszi az időt. Igen, egy kicsit, tehát azt hangosodik, hogy azzal kell szembenézni, hogy olyan nem tudatosan adod a digitalizációt a gyerekednek, olyan, mintha drogoznád. Tehát kb. olyan következményekkel jár 11-13 éves korára, mint hogyha effektíve drogoznád a gyerekedet. Digitális drog, igen. És itt nekem nagyon megütötte a fülemet az, amikor ugye a korról kezdtünk el beszélni, hogy ez a 0 éves kortól. Hány éves korukban tényleg születéstől kezdve ott van ma már a bármilyen digitális eszköz a gyerekeknek? Hát olyan szinten ott van, hogy ez sajnos az évről évre rosszabb lesz a statisztika. Megfelelek, legalább most szokták rá mondani, hogy riogatok. Igen, szerintem ilyen, most így ketten. De mondjuk ez a cél, tehát, hogy ha ez a valóság, akkor ezt kell... Tudod, miért ez a cél? Azért ez a cél, mert hogy az a szülő, aki nem veszi komolyan, tehát akit nem tudsz eléggé a tényekkel, nem ilyen vél dolgokkal, a meglévő tényeket nem tud elmondani elég csúnyán, amilyenek egyébként, nem fog vele foglalkozni. Nekem ez a tapasztalatom. A szülő, hogyha érzi, hogy probléma van, akkor van call to action, akkor kezd el vele foglalkozni, különben nem éred el. Tehát azt sem éred el, hogy megoldási javaslatokat adjál. Én szoktam mondani, hogy hiába kér valaki tőlem megoldási javaslatot, hogyha nem érti, és nem tud azonosulni a probléma mélységével és a nagyságával, akkor nem fog vele foglalkozni. Igen, csak azért jó, hogy most ketten vagytok itt, mert nem csak a riogatás, hanem az is, hogy megértsük, hogy pontosan mi történik így az agyban. Tehát, hogy... Főleg azért, mert egyébként sajnos a szülő számára könnyebbség, hogyha a gyerek digitális eszközt használ. Kevesebb vele a meló. Így van. Tehát itt szerintem azért terjedt el ez annyira. Nem azért adnak egy 3 éves gyereknek a kezébe mobiltelefont, mert a szülő azt gondolja, hogy ez neki ott fog tenni. Tudod, hogy miért érdekes, amit mondasz? Pont tegnap egy ismerősöm posztolta ki, egy kérdést tett föl,
hogy más szülőknek, hogy ők is azt érzik, hogy a gyerekükkel többet kell most ülni és foglalkozni, mint amennyit velünk foglalkoztak a gyerekkorunkban. Amúgy a Tatár Csillának az oldalán volt ez a kérdés, és elgondolkodtam, mert pont készültem a mai beszélgetésünkre, hogy ugyan a szülők lekötik digitális eszközökkel a gyerekeket, de igaz az, hogy mellette a gyerekeknek nagyobb az igénye ma arra, hogy folyamatosan foglalkozva legyen velük? És szerintem nagyon fontos, én a szülői kérdést nagyon fontos helyre rakni, mert erről nagyon sok tévhit van, és én nekem voltak ebben vitáim is egyébként, mert általában az a narratív, hogy a szülő adja a telefont a gyereknek, elrontotta, és az ő hibája. És ez nem igaz. Tehát van az a szülői réteg nyilván, akivel akármit csinálsz, mindenképp oda fogja adni, nem érdekli, és nem foglalkozik vele. De a szülők nagy része az nem azért adja oda a gyereknek a telefont, azért adja, mert egy digitális babysitter, és érzi, hogy jó, de nincsen tisztában azzal, hogy mit okoz vele. Tehát egy szülő nem akar rosszat a gyerekének, szerintem ebben a legtöbb szülő. Ebben megállapodhatunk. De adott pillanatban egy szülő egy okos telefonról az alapján dönt, amilyen ismeretekkel rendelkezik. Ha nem rendelkezik semmi ismerettek, az, hogy de jó, 2 órát csendben van a gyerek, tudok főzni, dolgoztam, elfáradtam. Hát meg alaposan kezdődik, először Bogyos Babocát nézni. Igen. Hát most mi történhet a Bogyos? De tényleg ez így kezdődik. És a Bogyos Babocával nincs is semmi gond. Csak abból az lesz, hogy már kicsi korában annyira hozzászokik ehhez az igény, annyira kialakul nála az igény, hogy később már nem a Bogyós Babóca lesz az alapelesség. És amit mondtál, hogy többet kell foglalkozni. Szerintem azért érezhetjük azt, hogy többet kell foglalkozni, mert velünk fiatalkorunkban nagyon sokat foglalkozott a környezetünk. Tehát mi nyaggattuk a papát, a nagypapát, a nagymamát, a dédpapát, a szomszédasszonyt, a házmestert. Tehát mi... Közösség volt körülöttünk. Közösség volt, és egy gyerek ezt kiköveteli. Tehát a gyerek kiköveteli a figyelmet, és hogyha anyukának nincs rá ide, akkor megy a következőhöz, de talál valakit más, nem egy kutyát vagy egy macskát, akitől megkapja azt a figyelmet. Most, amikor ugye őt hibernálod egy ilyen állapotban, amit a számítógépet vagy a képernyő előtt tölt, utána, amikor ebből felszabadul, akkor egyébként valóban meg kéne adni a gyereknek mindazt az elmaradt figyelmet, amit nem tudtál megadni, és ez egyben soknak tűnik, de nyilvánvalóan, hogy képességeket kell kompenzálni. Mert korábban a társaságban töltött időben ő automatikusan képességeket sajátított el. Ez most nincsen. Tehát amikor egy anyuka azt mondja, hogy úristen, mennyit kell tanulnom a gyerekem, mert régen velem nem tanultak ennyit. Hát nem csoda, mert régen jobb volt a felfogásunk. Hát a felfogásunk rettetesen sokat romlik. Ugye képalkotó módszerekkel lehet látni, hogy mit csinál az agyi pályákban, ezeken az autópályákon az idegrendszer. Ugye van ez a Diffusion Tensor Imaging nevű eljárás, amivel az MRI-nek egy továbbfejlesztett változata, amivel az agyi idegpályáknak gyakorlatilag a használhatósága, a sávszélessége, mint egy autópályának néznénk azt, hogy milyen jó a minőség, ezt lehet feltérképezni. És akkor kiderült, hogy mondjuk olyan autópályák, amik a beszédkészséget és az írásolvasási képességet kötik össze. Az, hogy amúgy ez egy tök bonyolult folyamat, tehát az, hogy én elolvasom a betűket, és hogy abból én egy szót összerakok, és ezt tudom, hogy kell kimondani. Emögött egyébként meglehetősen komoly idegrendszeri folyamatok vannak, és a különböző agyterületeket egy fasciculus arcuatus nevű autópálya köti össze. És fizikailag atrofizálódik, pusztul ez az autópálya, és az az oka annak, hogy 13 éves gyerekeknél azt látják, hogy beszéd problémáik vannak, csökken az, úgy beszűkül a szókincs, mint egy alkoholistánál, vagy egy drogfüggőnél, és ráadásul olyan szintű olvasási nehézségeik vannak, hogy van egy gyerek, aki 6-8 éves korában az iskolában tök jól megtanul olvasni, remek jó jegyeket szerez, mi nem szoktunk hozzá, hogy valaki elfelejt olvasni. Ugye? Igen. Hát ha 8 éves korban tudtál olvasni, a gyerek tud olvasni. Nem, már nem tud. Már nem tud úgy olvasni, hogy 8 éves korában olvasod, mert nem képes felfogni a leírott szöveget, és egész egyszerűen ezek azok a gyerekek, akik becsukják a könyvet a 3. oldalon. Mert nem érti, hogy mi van odaírva. És ez anatómi, tehát hogy ezért vagyunk pessimisták, mert ez képalkotó eljárással kimutatható. Számszerűsíthető, hajszám pontosan számszerűsíthető. Egy pillanatra kanyarodjunk vissza a szülőkre, mert szerintem ez nagyon fontos, amit mondtál, mert ez így a következő kérdésem lett volna, hogy mi van a szülő fejében, amikor ezt csinálja. És igazából a legjobb szándéka szerint cselekszik, de közben azért ott motoszkál, szerintem biztos, hogy ott motoszkál, hogy ez nem biztos, hogy a legjobb, de hogy egyszerűen rá van valahol kényszerülve arra, hogy odaadja a gyereknek egy ponton, és itt most nem akarom kinyitni, hogy mi egyéb dolgokkal kell ma megküzdeni egy szülőnek, de hogy egészen egyszerűen ebből nem tudom, hogy hogyan lehet így megfékezni magadat.
Ezt majd a megoldásoknál beszélni fogunk erről, a végén, amikor adunk egy kis fényt az alagút igen, végén. Igen, ez most jó, nem lőjük el. De hogy azért azt fontos elmondjuk, hogy lesznek. Az megfelelően kell előzni. De lesz javaslat. De ez nagyon fontos, és szerintem az egyik kulcs része ennek a szülő, mert a szülő ugye a mintáján keresztül a szülő mind az egyik olyan atomegység a gyerek életében, ami fontos, és ugye itt a közösségi szintről beszélünk, amit a Máté ugye fejtegetett, ugye volt nem is tudom melyik amerikai elnöknek volt a feleségének volt ez a mondás, ez az It Takes a Village, tehát, hogy egy egész falu kell, hogy egy gyereket felneveljen. Ugye ez meg volt régen, tehát a gyerek az azért nem volt szükség ilyen eszközökre, mert ott élt együtt a nagypapa, több generáció, átment, találkozott vele szomszédok, egy közösségben éltek, és a gyerek az megtanulja a közösségben az adott kultúrát, az adott normákat, mindenkinek megvan a szerepe, és ez egy jól működő dolog volt. Most ugye ez az individualista kicsit elköltözik a szülő, globalizáció, itt élünk, ott élünk, elvált szülők mindenhol, tehát hogy a gyerek egyedül marad a szülő általában a gyerek neveléssel, és ugye ez rögtön hozza ezt a problémát, és rögtön a megoldás kikapcsolja az egész képletből, és elmélyíti az egész gondot. Szóval igazából itt a szülő, és én ezt szoktam mondani, ugye ezt is, hogy a Máté említette, a szabályozás. Igen, látjuk, a szabályozásban pozitív irányba megyünk, ugyanúgy le vagyunk maradva 5-10 évvel, mint az élet minden területén, és a szülőt azt így kell elképzelni, hogy ott van a szülő, akinek ott van egy probléma, amit nem ő okozott, de neki kell megoldania. Valaki szeri a milliárdokat a technológiai cégek, ő van ott a szülő, a szabályozás el van maradva 5-10 évet. Technológiai cégek $1 se fognak lemondani, ha nem lesznek rákényszerítve, ez teljesen egyértelmű, mert meg akarják magyarázni, hogy de ez tud jó lenni így, vagy tud jó lenni úgy, kell még 2 év, kell még 5 év, majd megtaláljuk a módját, stb. És a szülő ott áll egyedül, frontvonalban, és próbálja megoldani ezt a gondot. És a szülő, éppen én ezért mondom, hogy a szülő az első számú célcsoport, ebben nem a gyerek. Amikor ismeretet szélesítünk, a szülőt kell felébreszteni, ebből a csipke-rózsik álmomból feljönni, hogy ez nem egy ilyen cuki, jó dolog, és ami semmi problémát nem okoz, mert hogy alapvetően őt kell felhozni, és őt kell felvértezni a megfelelő eszközökkel, hogy ezt a dolgot meg tudja oldani. És ez brutálisan nehéz feladat, mert a szülők egyébként struccpolitikáznak, mert hogyha nem hallok egy problémáról, ha nincs, akkor nem kell vele foglalkoznom. Az a szülő, aki eljön egy előadásra, végighallgat egy ilyet, akár a Máté beszél erről, vagy akár én beszélek erről, az a szülő onnantól bevonódott ebbe a dologba. Onnantól már nem mondhatja, hogy nem tudtam, hogy mit okoz a telefon, és onnantól kezdve, és ez a tragédiája a dolognak, hogy a szülőtől kell jönnie 2-3-szoros energiának, hogy a gyereket vissza tudja terelni egy normális életbe, úgy, hogy a szülő dolgozik mellette, pénzt kell keresni, otthon háztartást vinni, általában egyedül van, szülői segítség nélkül, és ebbe a világban, mikor van neki ott egy támasza, egy 2-3 óra szünet, amikor a gyerek ott van a készüléken, ez így megszűnik egyik pillanatra a másikra. Tehát a szülővel is tudni kell azonosulni, hogy ez igazából mi az, amilyen problémát okoz, és hogy a szülőt hogy tudjuk ebben az egész dologban megvédeni, megóvni. És ezt muszáj, és erről nem most fogunk beszélgetni, de és mindehez a szülőnek mentális energiát kell találnia önmagában, és nem ebbe az irányba megyünk most tovább, de hogy szerintem iszonyatosan nehéz helyzetben vannak, és ugye a mai beszélgetésünknek az a célja, hogy az első lépések irányába, tehát egyrészt értsük meg, hogy mivel állunk szemben, másrészt meg, hogy kezdjük el majd felvázolni azt, hogy mik lehetnek azok a legelső lépések, amiből együtt, és talán ez is fontos, hogy ez nem egy szóló projekt, hogy itt mindenki egyedül mentse meg a gyerekét, mert ha jól értem, akkor a problémát magát az is részben okozza, hogy egyedül vannak a szülők ebben a helyzetben, hogyan lehet megoldani. Bocsánat, én még egy picit hagy hibáztassam a szülőket. A brit felmérések szerint a 3 éves gyerekeknek az 1/5 rendelkezik social media profillal, és 8 éves korra minden második gyereknek saját social media profilja van a UK-ben. Na, ezt nem mondta, hogy ez azért van, mert a szülő egyedül volt, és nem volt más lehetősége. Nem, ez egy elképesztően rossz döntés. Talán eredezik abból a koncepcióból, még emlékszem az első ilyen Nokia reklámra, hogy connecting people. Tehát, hogy még úgy bennünk van az, hogy ezek a szoftverek, ezek a kütyük, ezek az alkalmazások arra valók, hogy szocializáljanak minket, de az mindenképpen beteges szerintem, hogy ezt ilyenkorban elkezdjük, és ez nem a gyerektől jön. Tehát nem a 3 éves gyerek akar social media profilt, hanem apuka vagy anyuka érzi azt, hogy ez cuki, ez tök menő.
És így kezdődik meg egyébként, tehát nyilván, ha valakinek van saját social media profil, kell rendelkezni telefonnal, hogy ezt tudja használni, és így kezdjük el ezeket a dolgokat. Tehát a szülőnek elképesztő felelőssége van ebben, és való igaz, hogy könnyebb odaadni egy kütyüt egy gyereknek, hogy csöndbe legyen, de egyébként a mi korunkban mi meg játékokat kaptunk, és jó, csöndben nem voltunk, düzsögtünk, meg hangoskodtunk, de egyébként a gyerek ugyanúgy el van azzal is. Tehát mi vettünk egy hatalmas nagy építőkocka készletet, és a gyerek órákon keresztül tud együtt a többiekkel építeni, úgyhogy tehát amúgy a gyerek feltalálja magát. Persze. A probléma az, hogy mi egy olyan generáció vagyunk, és szerintem ez alapvetően mi generációnk hibája, tehát velünk hitették ezt el, hogy mi egy olyan generáció vagyunk, akik mi elhittük, hogy ezek alapvetően pozitív dolgok. És gondolj bele, hogy ezek a készülékek, ezek a kütyük, ezek szépek. Amiket rajta nézel tartalom, az vonzó. És egész egyszerűen elhittük, hogy ez jót fog tenni. Én pont a napokban láttam egy olyan tartalmat, ahol egy TikTokon, ahol egy anyuka a kislányával, ilyen 5-6 éves forma kislány, együtt kóstolgatnak ételeket. Már önmagában ez az ételkóstolgatás trend eléggé kiakasztó, de hogy mindezt a gyerekeddel csinálod, és kvázi ebben lájkokért, hogy milyen a nem tudom én milyen igen. puding, ez szerintem ilyen félelmetes. Nagyon, és egy dolgot még a Mátéhoz, hogy a szülőkhöz hadd csatlakozzak, ez abszolút félelmetes, ez a dolog, és egyetértek, viszont azt sem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy a szülőre ugyanúgy a narratíva, tehát a nagyon sok milliárdért tolt tech cégek narratívája, az hatással van. Tehát, hogy egy szülőt úgy kell elképzelni, hogy ő elhiszi azt, amit mondanak, és a szülő egy könnyű utat akar keresni. És ezt használják ki nagyon sokan egyébként, akire én nagyon is ki vagyok erre akadva, hogy most már nem az történik, mint régen volt, hogy mondjuk 3 éve, hogy nincs semmi probléma, hanem mindenki ugyanazt mondja, hogy gond van a gyerekekkel. Idegrendszeri fejlődés, beszédkészség, majd utána elmondja, hogy le kell ülni a gyerekkel, és meg kell tanítani felelősen használni azt az eszközt. Együtt kell vele játszani. Tehát mondják azt a narratívát, hogy beül a szülő, és azt mondja, hogy jaj, de jó, hogy nem kell elvennem azt a telefont tőle, jaj, de jó, hogy van könnyű megoldás a dolognak. Aztán 3 év múlva ott ül a Bethesda gyermekpszichiátriáján a szülő, és akkor azt mondja a másik cég, hogy hát nem jól csináltad. Én mondtam, hogy kell csinálni, nem jól csináltad, a te hibád. És ugye itt ez a probléma, hogy egy könnyű utat kínálnak, ami pontosan tudják, hogy nem működik, de most ez történik, mi ezt próbáljuk lebontani, hogy digitális tudatosítás, meg képernyő kiegyensúlyozás, tehát ezek a nagyon hangzatos szavak a szülőt megnyugtatja, és egy illúzió és egyenes út arra, hogy a gyerekét tönkretegyen. Ehhez csak egy gondolat még, hogy nem csak a tech cégek, és erről egy külön adásban fogunk majd beszélgetni, hogy az oktatásban is ez ott van. Abszolút. Tehát, hogy az oktatás meg hát ez pláne legitimizálja a szülő felé, hogy hát ha a suliba ez van, akkor ebbe az irányba kell menni, és erre kell minél előbb elkezdeni kondicionálni a gyereket, és ez egy nagyon másik történet, szóval nem csak a tech cégek oldaláról jön ez az egész. Abszolút. Persze, teljesen egyértelmű, és ott van, tehát hogy nyilván itt másikban fogunk az iskolákról beszélni, de ott is ott van a FOMO, a kimaradás érzése, tehát az iskolában is ugye ez bennőnek bele, mert az a jó iskola, ami a legmodernebb, ami a legújabb kütyükkel rendelkezik, és ott van benne a gyerek. Tehát a gyerek mindenhol a területen ezt kapja, hogy az új kütyű, és igazából az alaptörténet az, hogy át kell rakni ezt az eszközt, mint annó a cigaretta, vagy annó volt még a Bayer cégnek a 1898-ban legnépszerűbb gyógyszer, az egy kokain alapú gyógyszer volt. Tehát egyszerűen ezeket át kell pakolni ebből az ártalmatlan, szórakoztató kis cukiság dologból a függőséget okozó doboz kategóriájába, és egy társadalmi normát kell ebben megváltoztatnunk, és minél gyorsabban tesszük meg ezt a dolgot, annál kevesebb generáció fog erre rámenni, és ez meg a mi felelősségünk. Kicsit a Marlboro reklámok jutnak eszembe így a régi időkből, hogy én akkor nagyon élveztem, azt én is dohányoztam fiatalban, de hogy alapvetően ezt is sugallta gyakorlatilag az összes reklám, hogy mennyire vagány dolog cigizni, és egy kicsit ez az érzetem most ezzel a digitalizáció témakörrel, hogy ez történik, és lövésünk nincs, hogy mi lesz, és aztán ott fogunk állni x évtized múlva. Egy egyszerű példát hadd mondjak, ez nagyon egyszerűen, és akkor visszadom a szót a Máténak. A 1925-ben a legnépszerűbb cigarettát úgy hívták, hogy aszma. Az volt a cigarettán, hogy aszma, és az orvosok felírták a cigarettát felső légúti megbetegedések gyógyítására. Ha rákeres, olyan plakátot fogsz találni, hogy ilyen 8-10 éves gyerekek dohányoznak a plakátokon, és karácsonykor a fiú az cigarettát ajándékozott az édesapjának, és az ilyen menő trendi volt, ami ki nem derült, hogy rákot okoz.
és akkor egy 30-40 évbe telt, hogy beszabályozzák. Tehát, hogy Kicsit ez... Itt az a probléma, hogy a technológiának annak van egy sokkal több, ciginél is ugye cigarettázol, akkor nem hízol meg annyira, mert ugye kevésbé kiválod az ételt. Van pozitív hatása, a technológiának abszolút is megvan, csak a technológiánál most annak vagyunk a szemtanúi, hogy kész akarva össze van keverve a felnőtt, meg a gyerek. Tehát nem a technológia ellen, tehát rögtön rá lehet nyomni a pecsétet mondjuk ránk, hogy technológia ellenesek vagyunk. Nem vagyunk technológia ellenesek, hanem nagyon nem mindegy, hogy egy felnőttről beszélünk, vagy egy gyerekről. Az, hogy ide az a navigáció hozzád, az tök jó nekem, de hogyha egy 8 vagy 7 éves gyereknek meg ott van a Robloxon egy virtuális kaszinóban tölti az egész napját, akkor az brutálisan rossz. Tehát az neki nem jó. Igen, hiszen nem nagyon fontos, Máté, ezt tisztázni, hogy értsük pontosan, hogy miben különbözik egy gyerekagy meg egy felnőtt agy. Teljesen más, hogy használjuk az agyunkat gyerekkorunkban. Ugye egy felnőtt ember azért alapvetően a vizuális tehát az információ feldolgozás az agykéregben történik. A gyermekeknél pedig nem. Az agykérgi alatti régiókban, szubkortikális régióknak hívják őket, és alapvetően zajlik az információ feldolgozás, és sokkal diffúzabb információ feldolgozás zajlik, és sokkal nagyobb energiát igényel, és sokkal több az összeköttetés. Ez egyik. A másik, ami nagyon fontos, hogy az agynak a kialakulása, az agy és az agyi funkcióknak a kialakulása zajlik ezekben az időkben. Ez mi az idő? Csak az idő korosztály? Ez attól függ, hogy melyik funkcióról beszélünk, nagyjából 20 éves korban fejeződik be, de a két nagyon fontos ablak, ez a 3-4-5-6 éves korosztály, meg a 6-16 éves korosztály, tehát gyakorlatilag 3-tól 16 éves korig ez rendkívül szenzitív. Ugye nagyon sok minden megváltozik a digitális eszközök használatával. Például megváltozik a minket érő ingereknek a mennyisége, az intenzitása és a modalitása, és hogy ez hogyan kapcsolódik a tetteinkhez, és hogyan kapcsolódik a társadalmi státuszunkhoz. Mondok egy pár dolgot, hogy ez ne legyen ennyire elvont. Ugye, amikor egy gyerek játszik, akkor minden játék az egy térbeli alakzat, aminek van egy taktilis ingere, tehát ő ezt megfogja, megtapogatja, annak van súlya, helyzete, stb., és ezekből mind tanul. Tehát amikor a gyerekek dühöngve összeütik az autókat, és rádobják egymásra, ő egyébként tanulja a fizika működését, és tanulja a súlyokat, tehát hogy elkezdi megtapasztalni a világnak a valós működését, és ezt elraktározza, és ez a kéregben reprezentálódik. Amikor ezeket az ingereket leszűkítjük, és csak vizuális ingereket adunk az agyának, hogy javarészt vizuális ingereket, akkor nagyon aszimmetrikussá válik az agynak a fejlődése. Hát ugye neuroanatómiailag megkülönböztetjük a TikTok agyat, meg a gamer agyat. Tehát képalkotó eljárással látható, hogy melyiket használta. Mondok egy egyszerű példát, amikor ugye valaki, ugye a TikTok a legagresszívebb az összes ilyen social, ugye azt hiszem, hogy vannak itt talán mikroplatformok, amik durvábbak, de a TikTok azért valamiért nagyon agresszív, és például ugye amikor valaki nagyon sok TikTokot használ, akkor bizonyos kérgi területei neki kifejezetten megduzzadnak, és más kérgi területek meg elsorvadnak. Van ugye a prefrontális kérgi terület, a prefrontális kortex, ami én azt gondolom, úgy mondom, hogy ez tesz minket emberré, tehát hogy ez tesz minket racionálisá, itt zajlanak a számításaink, itt zajlanak a jóslásaink a jövőre nézve, itt dolgozzuk föl a logikus információkat, és annak van egy része az orbitofrontális kortex, ami tipikusan a vizuális információknak a feldolgozását teszi lehetővé. A TikToknál ez hihetetlenül kifejlődik, és meg is duzzad fizikailag, tehát meg is vastagodik. Tehát az agyunk rááll arra, hogy a primer információ forrása az vizuális lesz, ráadásul rövid. És az idegrendszer egész egyszerűen a rövid információk feldolgozására optimalizálók vizuálisan is. Ennek döbbenetes hatásai vannak. A gamereknél egészen máshogy néz ki a helyzet. A gamereknél például azok az agyi területek, amik a térbeli tájékozódásért, vizuális, háromdimenziós képalkotásért felelősek, ezek nagyon-nagyon kifejlődnek, és ugye a gamingben, ugye te látsz egy kétdimenziós képet, ezt neked háromdimenziósban el kell képzelned, ráadásul a vizuális ingerekre nagyon gyors motoros ingerekkel kell reagálnod. Ugye? Mert kiugrik a nem tudom katona, puff, oda kell lőni egyet. Na hát ennek megfelelő kérgi területek hiperreprezentálódnak, ezek megvastagodnak, nagyon-nagyon erőteljesek lesznek, ott megnő az oxigénfogyasztás, az anyagcseréje, és elvesz más területektől aktivitást. Csak ugye a való életben ezekre nincsen, hál' Istennek szükség. Tehát ilyenekkel nem találkozik.
ami mind a kettőben egy nagyon-nagyon közös és nagyon sajnálatos dolog, hogy azok a kérgi területek ezt a cingulumnak hívják, övtekervénynek, ami a társas kapcsolatokért felelős. Ez szabályozza az érzelmeket és a logikus döntéshozatal, de alapvetően ez a kéreg segít engem elhelyezni a társadalomban, megértenem a saját kapcsolataimat a környezetemhez, és ezt fenntartani. Ez mindegyik esetben elsorvad. És ez látható is, hogy ezek a gyerekek nem képesek később, nincs is igényük, vagy ők azt hiszik, hogy nincs is igényük társas kapcsolatoknak a kialakítására. Én ezt látom, ugye a saját gyermekeimen, hogy amikor a fiam nagyon-nagyon sokat játszik a játékokkal, és jön a nyár, jön a vakáció, és mondom, hogy hozzuk össze a haverokat, menjünk el együtt biciklizni, vagy bérjünk egy csónakot, csináljunk valamit. Nem tudom vele feldobni, mert ő egész egyszerűen, őnek már nincsen igénye arra, hogy fizikailag kapcsolódjon a többiekhez. Ugye van egy másik nagyon súlyos dolog, ami ugye a jutalmazási rendszert érinti, ugye és erről biztos, hogy ma sokat kell beszéljünk. Ugye ezek mind a TikTok, mind a játékok alapvetően elképesztő nagy hirtelen jutalommal érzetet adnak, ezt egy dopamin kiáramlás jellemzi, és akkor a dopamin tüskéket kap az agy, úgymond, amit természetes körülmények között nem tudsz elérni. És ennek van egy olyan következménye, hogy deszenzitizálódik az agy az élményekre, olyan hatalmas nagy dopamin ingereket kap, mintha mindig esküvőtortát kapnál reggelire, akkora élményeket kapsz ezektől a felületektől, hogy egész egyszerűen a dopamin receptoroknak a száma először csak elkezd csökkenni, de később azok az agyterületek, a nucleus caudatus striatum, stb., ahol ezek a dopamint érzékelő sejtek találhatók, amik maguk kialakítják az örömérzetet, ezek elkezdenek elpusztulni. Ezek atrofizálnak, és képalkotó módszerekkel látható, hogy ezek elvékonyodnak ezek a területek. Ez oda vezet, hogy a normál hétköznapi motivációs ingerek már nem fejtik ki a hatásukat, a normál hétköznapi örömök már nem fejtik ki a hatásukat, ráadásul, tudom, hogy hosszan mondod, de még most ezt muszáj hozzátennem, hogy az is emberé tesz minket, hogy nem csak örülünk, hanem tudjuk, hogy minek örülünk. Ez nem minden élőlénynél van így. Az, hogy tudom, hogy mitől vagyok bánatos, vagy tudom, hogy mitől örülök, aminek örülök, az nagyon-nagyon fontos, és ez főleg szerintem te érted nagyon jól, aki nagyon sokat foglalkozol azzal, hogy megértsd a saját érzelmeidet, és pontosan tudatosíts, és érted, hogy ennek mekkora jelentősége van, pont ez a képesség vész el ezeknél a gyerekeknél, mert a prefrontális kortex az agyam legtudatosabb része, meg az amigdala, ami a félelmekért felelős, meg a striatum, meg a nucleus caudatus, ami meg a motivációért, meg az örömérzetekért felelős, ezek nem tudnak összehúzalózódni. Kicsit érzéketlenné válunk ezáltal az emberi minőségünkre. Nagyon jól mondod. Egyrészt érzéketlenné válunk az emberi minőségre, másrészt milyen az az ember, akinek mondjuk, nem tudom, reggel fáj a hasa, vagy éhes, rossz kedve van, de nem tudja, hogy azért érzi rosszul magát, mert fáj a hasa, vagy azért, mert éhes. Ez mit fog csinálni abban a közösségben? Elviselhetetlenül viselkedik, mert nem tudja, hogy az ő rossz érzete, az minek tudható be, ő csak simán rosszul érzi magát, és így reagál. Vannak ilyen állatok, van olyan kutya, tudod, amelyiknek, hogyha nem tudom, tüske megy a talpába, mindenkit megharap. Mert ő most rosszul érzi magát, és ezért támad. Ilyenekké válnak ezek a gyerekek, és ezek agresszívá válnak, nehezen kezelhetővé válnak, nem tudnak beilleszkedni a társadalomba, és a legnagyobb probléma az, hogy ez nem csak egy tanult reflex, ami utána később kioldható, hanem ezekhez kapcsolódik nagyon alapvető neuroanatómiai elváltozás. Agypályák mennek tönkre, kérgirészek duzzadnak meg, kérgirészek sorvadnak el. Tehát kialakít az agy olyan képességeket, szuperképességeket, a háromdimenziós látás egy sík képernyőn, amire amúgy, ha csak nem megy el drónpilótának, nem lesz szüksége, de elveszít olyan alapvető képességeket, hogy a szomszédaimmal kapcsolatot tartok fönn. Amúgy Ákos, hogy adáson kívül beszéltünk arról, hogy a gyerekpszichiátriákon most sokkal több emberre van szükség, és már sokkal több orvos is van, és ez jutott eszembe, hogy ennek a folyamatnak most kb. Abban a szakaszában tartunk, hogy van ilyen jelenség, hogy több gyerekpszichiáterre van szükség. Hát a Betesda gyermekkorázzal mi dolgozunk is együtt, meg kapcsolatban vagyunk, hát ott most van azt hiszem 20 gyermekpszichiáter, meg 22 gyermekpszichológus, tehát hogy
brutális a terhelés. És ez pár éve töredéke volt. Hát ez azért lett, volt, igen, tehát 20 éve volt, azt mindig el szoktam mondani, Velkei György, aki a vezetője, hogy 20 éve, amikor ő kezdett, egy darab pszichológus dolgozott a Betesdában, most meg majdnem 40 pszichiáter és gyermekpszichológus, akkor a terhelés. És egyébként itt csatlakozva egy kicsit még a Mátéhoz is ennek az egész dolognak, én két dolgot szerintem fontos megemlíteni, ami problémás itt az agy kapcsán, ugye az egyik a multitasking. Tehát erről majd fogunk nyilván sokat beszélni, hogy ezek az eszközök, amit a Máté mond a TikTokkal, ugye a figyelemlerövidülése, egyszerűen hozza magába, hogy ez a prefrontális kéreknek a laterális részében, ugye, ott pont, amit a Máté említett, a striátum az egy ilyen szűrőként működik, egyszerűen a munkamemóriája a gyerekeknek, egyszerűen nézi az eszközöket, nem tud megfelelően időt foglalkozni vele, hogy bekerüljön a hosszú távú memóriába, hipokampuszba, nem szétesik a munkamemóriája a gyerekeknek, 1-2-5-7 másodpercig tud figyelni, folyamatos váltásban van, és mint a Máté mond, ugye, egyszerűen ez a mentális kondicionálás a gyerekeknek, így kondicionáljuk az agyuk, ezt szokja meg, és ezt a részt használja. Hát ez egy rendkívül fontos, mert erről majd fogunk beszélni a következő adásban. Szerintem, mert ez egy... Hát, az is igen, hogy az aranyal, ugye az aranyalnak van a 7 másodperc a figyelme, az aranyal, amit fent tudja tartani, és ez most az alá esik be a gyerekeknél a figyelem. Ezzel kondicionálják arra, hogy ezek a rövid 6-7-5-4 másodperces videókkal ennyi ideig tudja fenntartani a figyelmét a gyerek. Én amikor előadást tartok, megmondom, 5 perc van, amikor elkezdem a gyerekeknek az előadást tartani, megmondom, hogy melyik az 5 gyerek, akinek 10 óra felett van a képernyő ideje. Azonnal meg tudom mondani, mert dől jobbra, dől balra, nem tud figyelni, feláll, teljesen pontosan nyomon érhető és megtalálható. A másik szerintem, ami nagyon fontos, még a Máté ugye említette már itt az amigdalát, tehát hogy a fiúknál a videójáték. Tehát, hogy a videójáték az például van egy katonai pszichológus, úgy hívják, hogy Dave Grossman, már nyugdíjba vonult, létrehozott egy külön tudományágat, ő vizsgálta a stressz helyzetben való működését a katonáknak, a gyilkolás és ennek hatására, Killology nevű ilyen tudományágat létrehozta. Van egy könyve, az a cím, hogy Assassination Generation, abban azt vezeti le, hogy hogyan alkalmazzák a katonaságnál alkalmazott mentális kondicionálást, a Skinner-féle operáns kondicionálás, meg a Pavlovi klasszikus kondicionálás módon, aminek az a célja, hogy a katona képes legyen meghúzni a ravaszt, amikor ott áll vele szemben az ellenség, mert egyébként egy biológiai korlát van, nem vagy képes ezt megtenni, erre kondicionálni kell valakit, és ez hogy tudod kondicionálni? Úgy, hogy érzéketleníted az erőszak iránt. És ezek a videójátékok, Fortnite, Call of Duty, GTA, hogy tudják a szülők kötni, ezeknél az történik, hogy az gyerek játszik vele, és kapja a dopaminlöketeket, jól érzi magát, buli, tök jó játszunk, és közben kinyírnak embereket, repkednek a végtagok, folyik a vér, mi történik? Érzéketlenik az erőszak iránt, és ezért van utána, hogy sokkal erőszakosabbak. Neki nem jelent az, hogy lekerül valaki a földre, és még ott megrúgdosom, ott még ráugrok, mert ugye erre kondicionálódott a gyerek, és egy ilyen krónikus stresszben van az idegrendszere, és ez, amit a Máté mondta, hogy amikor te krónikus stresszben vagy, akkor nem az erőső lebenyed, nem a gondolkodó agyad, ugye, ami a kreativitásnak, az önkontrollnak, a kritikus gondolkodás, probléma megoldó gondolkodás. Üs vagy fuss üzemmód. Üs vagy fuss üzemmód van, pontosan, és az amigdala veszi át az irányítást, és ott nem gondolkozol, ott a túlélés az első számú szempont, minden érzékszervet lezár, amire nincs szükség, és azt kiélesíti, amire szükség van, a szem ebben, tehát ott néz, és aki Fortnite-ozik, az a gyerek, az azt kell megérteni, hogy ez egy túlélés üzemmódban van. Tehát ő neki folyamatosan az a része az idegrendszernek, a limbikus rendszer, azon belül az amigdala, ott kezdenek fejlődni, ugye ott azokat az idegpályákat erősíti, és az a gyerek egyszerűen, ugye ezt nem értik meg, ezt szoktuk elmondani a szülőknek, ennek is van nagyon komoly szakirodalma, hogy az a gyerek, aki Fortnite-ozik, és 5 órája játszik a játékon, 100 emberből last man standing kigyőz a végén, ki tudja lelőni a többit, és az édesanyja kiabál neki már 3-szor, hogy gyere, mert kész az ebéd, a gyerek nem jön, mert nem is hallja. Túlélés üzemmódban van, az agy nem tudja megkülönböztetni a vélt és a valós veszélyt, ugyanazokkal a kémiai reakciókkal reagál, ugyanúgy fenn van a pulzusa, a vérnyomása, pörög, és oda megy a szülő, és kiúzza a gépet, hogy akkor most aztán nem játszol tovább. Hát az a gyereknek, az túlélés üzemmódban van, tehát ő bejött valaki a képbe, neki támad. Ő elkezdi rúgni a falat, tehát ő neki a túlélése múlik, azon az agya nem tudja, hogy nem egy való, ugyanúgy, mint amikor az ősember futott a kartfogú tigris elől. A gyerek túl akar élni azt a játékot, ebben az üzemmódban van. Tehát, hogy ilyen alapvető dolgokat okoz, és ugye a szülőknek ezt kell elmagyarázni, ugye, hogyha Máté biztos, hogy visszaigazolja ezt, hogy alapvetően ez a probléma vele, tehát, hogy itt
ténylegesen olyan dolgokról beszélünk egyébként, és ez az egészben a legborzasztóbb, amikről már régóta tudunk, 1000 éve tudunk. Tudjuk, hogy az agy hogy működik, és most ezeknek az eszközöknek a viszonyában meg kell mutatni, hogy ez ugyanarról beszélünk. Szerintem van 2 nagyon fontos dolog, amit meg kell érteni mondjuk a videójátékoknál. Hogy ugye kap dopamint, tehát jutalmazást az agy, meg kap az amigdala gyakorlatilag veszélyjeleket. Csak különbözőképpen reagál az agy. A dopaminhoz hozzászokunk, és a dopaminrendszer érzéketlenné válik, ergo egyre nagyobb mennyiségű dopamin kell. De az amigdala pont fordítva működik, az amigdala a félelemközpontunk, az nem úgy hozzászokik a félelem ingerekhez, hanem túlérzékenyé válik, és van ez az amigdala hijack, vagy ilyen túlérzékenységi reakció, hogy ugye alapvetően ez mindenfajta szociális fenyegetettségre, mindenfajta fenyegetettségre túlérzékenyé tesz minket. Ugye ezek a játékok és a social media alapvetően 3 eszközzel fokozza ugye az amigdalának a hiperszenzitív, tehát okoz félelemérzetet. Vagy van a FOMO, a Fear of Missing Out. Ez nem csak a social médiára vonatkozik, hanem a játékokra is. Ugye Ákos sokszor el szokta mondani, hogy ezekben a játékokban a játékmenet bizonyos pontjain jutalmakat lehet elérni, de ezeket úgy alakították ki, hogy ez mindig időben változik, hogy mikor és hol, ergo nem tudod kiszámolni, ergo mindig az az érzésed, hogy neked most nem szabad kiszállni, mint a lottó. Hogy most nem szállhatok ki, mert lehet, hogy pont most húzzák ki a számaimat, csak ez sokkal profibban van megcsinálva. A Fear of Missing Out az mindig megjelenik. A másik, a social comparison, az, hogy te állandóan össze kell hasonlítsd magadat a közösséggel. A social médiában a lájkok száma, az ilyen jellegű játékokban, mint az Ákos mondott, a kreditek, a pontok, a rank, hogy hanyadik vagy. A verseny. De itt az egész világgal versenyzel, több millió potenciális gyerekkel versenyzel, tehát nagyon erős az összehasonlítás. A harmadik pedig, hogy mind a social media, mind a játékvilágban a képi elemek rohadtul rémisztőek. Tehát konkrétan, ha most fölmész egy Netflixre, őszintén szóval, ahogy mondod, tehát egy Rambo film, tehát így potyognak a végtagok gyakorlatilag, és ez régen egyáltalán nem volt. És ez a 3 az amigdalánkat folyamatosan vészhelyzeti ingerés alatt tartja. Az amigdala hiperszenzitív lesz, a korábbi életeinkben is voltak ijesztő szituációk, de a prefrontális kéreg ilyenkor gátolja az amigdalát. Tehát régen megnéztem a Piszkos 12-t, nagyon ijesztő volt, jaj, de az agyam meggyőzött róla, hogy az a film volt, ez meg a, nem tudom, Kanizsa utca 12B, 3. emelet, 4-es szám, itt nincsenek tankok, Mátéka, feküdj le szépen az ágyba és nyugodj meg. De ehhez kell egyfajta behúzódózás a 2 rendszer között. Na ez a gyerekeknél kinyíródik a digitális játékok hatására már olyan 16 éves korig. És egész egyszerűen én ezt láttam a saját fiamon, amikor benne van ebben a ragingben, benne van ebben az úzásban, nem tud elmagyarázni neki, hogy ember, Tölgyes utca 39, nincsenek itt a szobában. Ezek az emberek nem akarnak megölni. Ez nem tud neki elmagyarázni, és amikor le akarod erről feszíteni, akkor konkrétan azt látod a tekintetén, mint hogyha a fronton harcoló katonához egyszer csak odalépne a nagymamája egy tál sütemény, kicsi fiam, nem kész, egy kicsit neked sütöttem, és nézem, Nagyi, mit keresél te itt? Nem látod, hogy lőnek. Tehát konkrétan mi keresztbe biciklizünk az ő harcmezején. Még ehhez akartál valami? Igen, tudom, hogy nagyon mélyre mentünk ennek a témának. Igen, ma, de hogy érzem, hogy annyi ezzel nem jön fel belőletek. Nagyon és nagyon fontos, hogy az egészet, hogy rakjuk egy rendszerbe, amiről nem nagyon beszél senki, és akkor ez egy nagyon egyszerű modellen keresztül, mert a szülőknek ezzel kell tisztában lenni, hogy amikor azt mondom, hogy a gyereknek megmutatom, hogy egy játékkal hogy tud egészségesen játszani, meg egy közösségi médiát hogy tudja tudatosan használni, nem tudja, mert erre van egy tudományag, amit felépítettek, és erről soha senki nem beszél, ezt úgy hívják, hogy persuasive design, tehát kész akarva az egész, a felületeket úgy tervezik, hogy addiktív legyen, hogy beszippancson. És ennek van egy nagyon egyszerű modellje, és ezt nagyon könnyen meg lehet érteni, és bekapcsol ide a játékhoz, és hogy elmondom a Fortnite-on keresztül, ami egy nagyon népszerű játék a gyerekeknél, hogy ez hogy működik. A Fortnite-nak 2013 és 2017 között egy Celia Hodent nevű pszichológus hölgy volt a vezetője, aki egyébként a Sorbonon végzett
idegtudós, idegtudományok specializáción, és ő fejlesztett a játékot, és ő alkalmazta azt az iparágban széles körben ismert BJ Fogg modellt, egy viselkedés modellt, amelyik a viselkedés pszichológiát veszi alapul. Az Instagram, a Facebook, mindenki innen kereste a milliárdjait. A mai napig ez az alapmodell, ami egy iszonyatosan egyszerű modell, ami azt mondja, hogy 3 dolognak kell egyszerre megtörténni ahhoz, hogy viselkedésváltozást érjünk, hogy be tudja szippantani a gyereket az a platform. És a Celia Odennek komoly cikke is van egyébként ebből, hogy a Fortnite ezt hogy alkalmazták. Első pont, motiváció. Erről már beszéltünk, ugye? Mert is, ha a gyerek minden nap visszajön Fortnite-ozni, akkor megjutalmazom, mindig kap valami jutalmat, megerősítem ebben a tevékenységben, mindig újra meg újra jöjjön vissza. Ha nem jön vissza pár napig, akkor meg megbüntetem. Visszarangsorolom a rangsorban, tehát azt a tevékenységet jutalmazom, ami nekem jó. Erre egy tök jó példa egyébként, a gyerekeknél szoktam mondani, a Snapchat streak. Tehát, hogy ott minden nap vissza kell menned, mert különben nem igazi barátod a másik. Unokahúgom Snapchat függő, úgyhogy ez... Abszolút. Tehát megfelelő motiváció. Második az ability, simplicity, ugye így mondjak a modellben, az azt jelenti, hogy az emberi agy az iszonyatosan lusta, tehát ami egyszerű, azt megcsinálod, ami bonyolult, azt elhallgatod. Nagyon leegyszerűsítve. Tehát azt mondta Celia Odent, hogy iszonyatosan primitíven egyszerűnek kell lenni a játéknak, hogy használhatnak egy kattintás, egy nagyon egyszerű kell az egész legyen, hogy megcsináld mindenképpen. Tehát megfelelően motivált vagy, nagyon egyszerű használni a platformot, már csak egy dolog kell, hogy ne feledkezzél meg róla, hogy dolgod van, ott kell lenned, kellenek a triggerek, megfelelő mennyiségű trigger egy nap, hogy ne feledkezz, hogy gyere, játszunk, itt vagyunk a pályán, megfelelő trigger, kapod a képernyőn az üzeneteket, az zizeg a telefonod folyamatosan. Na ez a viselkedés mód, hogy ez a 3 dolog egyszerre van, akkor 100%-ban megtörténik a viselkedés változás, és ez azért egy fontos pont az én meglátásom szerint, mert amikor a szülő azt akarja hinni, hogy ő tudja kontrollálni ezt majd. A gyerek képes lesz ezt megtenni. Már rég elveszett a Igen, azt szoktam kérdezni a szülőknek, én azt szoktam mondani a szülőknek, hogy gondolkodjon el, hogy mikor volt utoljára olyan, hogy a laptopon dolgozott, és megnézett csak valamit az egyik social media fiókjában, és azt vette észre, hogy mondjuk fél órája már YouTube videókat néz, miközben határidős munkája van. Ő a kifejlett, önkontroll rendelkező idegrendszerével, akkor képzeljük el a gyereket a fejletlen idegrendszerével, amikor, és itt van egy ilyen nagyon erős pont, hogy az a gyereknek 15-16 éves korban, amiről a Máté beszélt, az előső lebeny, akkor kezd el stabilizálódni, a 20-as évek közepére stabilizálódik. Addig a gyerekkel akármit mondhatod neki, nem fog tudni egyszerűen önkontroll gyakorolni a persuasive design miatt, ami készszakar, így van tervezve. Tehát ezt most szerintem jól kiveséztük ezt a témát, csak ezt kell tudni, hogy digitális tudatos gyerek az nem létezik. Igen, itt olvastam tőled egy mondatot, amit lehet, hogy te is idéztél, hogy a generációkra ledobott tömegpusztító fegyverként volt nevezve most itt a közösségi média, de ugyanígy a játékok, és úgy nagyjából kezdem érteni, hogy a kezdeti optimizmusomat azt hogyan történtek le, és itt egy fontos dolog, ami már ide kapcsolódik, az a függőség. És mik mondjuk az első jelek, vagy mert ugye mondtad, hogy a gyerekek dőlnek ki jobbról-balról a padból, és már tudod, hogy 10 órán túl kitölt képernyőidőt. Mik a digitális függőségnek a jelei? Amit minden szülő... Én hadd mondjak egy képet, aztán Máté majd el is tudja. Tehát ugye alapvetően a függőségnek ugye az a definíciója, hogy annak ellenére csinálsz egy olyan dolgot, ami rossz hatáson az életed, hogy tudod, hogy ez történik, annak ellenére is mégis megcsinálod. Most a gyerek nem tudja. A gyerek nem tudja most egy idő múlva. Most már egy idő után. Már érzik. Tehát maguk rosszul érzik magukat ebben. Én fel szoktam tenni 2 kérdést a gyerekeknek, és ez nagyon érdekes, mindig előadás elején 2 kérdést szoktam feltenni, hogy volt-e már olyan, megkérem őket, hogy őszintén jelentkezzenek, volt-e már olyan, hogy le akartad tenni az okostelefon, de nem tudtad? 80%-a jelentkezik, felsősökről beszélünk, 7.-8. osztályosokról mondjuk. Második, volt-e már olyan, hogy rosszabbul érezted magad az okostelefon használata után, mint előtte, egy dopamin hiányos állapotba kerültél? Jelentkezik a 80%-a. Minden gyerek használja ne zavarjanak funkciót, az értesítések kikapcsolását. Egy átlag kamasz ma 237 darab értesítést kap egy nap az okos telefonjára. A gyerekek is ki vannak tőle. És a szülők meg szokták kérdezni, hogy itt ez a dopaminnal van összefüggésben, amit a Máté is mondott, hogy amikor vannak a normál tevékenységek, ami lassú, egészséges dopamin emelkedést okoz, a szervezet általában olyan tevékenységek akar rávenni, amitől fejlődik az idegrendszer, sport, meg személyes találkozások, adja szépen a normális dopamint, amennyit felmegy, annyit le is csökken a dopamin, visszaáll, egy homeosztázis állapotába kerül az agy, ez tök jól beállt, ez nagyon jól tudja az agyunk kezelni, és ez egy nagy dolog. Amikor bejönnek ezek a tevékenységek, mint a képernyő,
ami túl nagy dopamint, amit a Máté is mondta, egy eufóriát ad, akkor ennek az lesz a hatása, és itt van a jel, az első jel, ezt szoktuk mondani, egy red flag, a szülőnek az, hogy amikor kapod a Fortnite-ból, meg kapod a TikTokból a dopaminokat, akkor az fog történni az összes természetes, egészséges dopamint okozó tevékenységekkel, ami kell az idegrendszeri fejlődéshez, hogy unalmassá válik a gyereknek. Ugye a szülőknek ezt szoktuk mondani, hogy a gyerek szeretett sportolni, nem akar menni, kifogásokat talál, nem szeretem az edzőt, hülye, nem érdekel, nem akar menni a barátaival találkozni, nem akar táncolni menni, nem akarja a hangszert tanulni, amit addig imádott csinálni, hanem csak ott akar ülni a szobájába és nyomni a Fortnite-ot, vagy a közösségi médiára pakolgatni fel a videókat. Tehát ez az első jele, hogy felborult a dopamin érzékenysége a gyereknek, hogy unalmassá válik minden egészséges tevékenység, és ezt egyfajta módon lehet utána helyreállítani, hogyha detoxikálod a gyereket. Tehát, hogy a szülőknek ezt szoktuk elmondani, hogy erre figyeljenek, hogy a gyereknek megváltozik a napi tevékenység ilyen dolgokban. Van-e más jel, aztán majd nagyon érdekel ez a gyerekdetox, de van-e más olyan jel, ami tényleg, hogyha most néznek, hallgatnak minket, hogy mi az, amire tényleg figyelj oda a gyerekedem? Vannak családi és jól látható jelek. Ugye a legnagyobb dopamin válasz mindig az újdonság váltja ki. És ez a nagy probléma, hogy digitálisan mindig tudsz újdonságot csinálni, de a való életben meg nagyon nehéz, mert nem tudunk még máson bóckodni a gyereknek. Emiatt én elképesztően unalmassá válok a gyermek számára. Az egyik nagyon jellemző jel az, hogy a gyermek elkezdi unni a környezetét. De ez valamennyire normális is, nem? Nem. Én is untam a szüleimet egy ponton. Igen, de pedig... a környezetét, tehát nem csak a szüleit. Persze a szüleidet igazából nem megunod a szüleidet, csak azt látod, hogy most már nem a te társadalmi. Tehát, hogy ugye főleg 13 éves kortól fölfelé az emberi agy, hogy van egy elképesztő erős evolúciós biológiai vágya megerősítése, a szociális megerősítése, és úgy behúzalozva, hogy ezt 13 éves kor fölött alapvetően a kortársainktól szeretném megkapni, a saját társadalmi csoportunktól szeretném megkapni, de a játékfüggőségben ez megszűnik. Tehát már nem érdekli őt a kortársaknak a megerősítése sem. Megjelenik abban, hogy például úgy öltözködik, hogy nem foglalkozik az öltözködésével, nem foglalkozik a megjelenésével, abba hagyja a sportot. Látható a táplálkozásán is. Egy játékfüggő gyermek, még nem tudjuk, hogy pontosan mi okozza ezt, de tipikus táplálkozási mintázata a fémdobozos üdítők és energiaitalok. Ezt is lekutatták, valamiért a fémdobozhoz vonzódnak, nem a műanyag flakonhoz, nem tudjuk miért, de jellemző a fémdobozos üdítőitalok, és a gumicukor, meg ezek a nakosz, meg patogatott kukoricát. Ez a tipikus, tehát még a táplálkozási mintázatok is felborul. Tipikusan jellemző az, hogy nem beszélget veled, nem beszélget senkivel. Ha lehívod ebédelni, akkor ő végez leghamarabb, talán megköszön, talán nem, és megy föl a szobájába, mert neki most már dolga van. Tipikusan jellemző az, hogy ugye azért egy gyereket meg lehet ijeszteni, meg rá lehet venni például a tanulásra, azzal, hogy rossz jegyet fogsz kapni, azzal, hogy majd mit fognak szólni a tanárok, meg stb. Egy igazi játékfüggőt egész egyszerűen ezek a dolgok nem érdekelnek. Én ismertem olyan játékfüggőt, akinek azt mondta a feleség, hogy válasz, hogy a játék vagy a családod, vagy én, tehát már gyereke is volt, és azt mondta nekem a srác, hogy ennyire könnyű döntés még életében nem kellett meghoznia, és választotta a játékot. Tehát, hogy ezek nagyon-nagyon látványosak, ami a... Egyet hadd tegyek hozzá, Máté, amit mondasz, szerintem tök jó, azt szokták mondani, hogyha nem a családon belül nézed, hogy egy tipikus gamer gyereket, egy nagyon heavy gamer, onnan lehet felismerni, hogy nem tud a szemedbe nézni. Igen. A való életben. Nem képes szemkontaktusra, mert nem tanulja meg a társas kapcsolódásnak a folyamatait. Tök jól kommunikál emojikban, vicces, szuper jó, de halálfélelme van, hogy valakit fel kell hívni telefonon, vagy valakivel a való életben beszélni kelljen, vagy a szemébe nézni. Autisztikus viselkedést mutatnak. Emlékszel a Raymanre, Dustin Hoffman? Gatya az úton, meg ilyenek. Na, valami hasonló beszélgetni egy igazi gamerrel, ha leülsz egy ilyen srác, amikor beszálltok a liftbe, nem tud egy elevator speech-et kezdeni veled, mert nem tudja, mi érdekel téged, tehát nem tud kapcsolni hozzád azon a szint, hogy megkérdezed, milyen napod volt, és amikor azt mondod, hogy fú, nagyon asik az esés, vizes lett a kabátom, akkor azt, hogy remélem, mi hamarabb megszárad. Ezt erre nem képesek. Tehát egész egyszerűen nem tud adekvát kérdés-válaszokat kialakítani, egy dologról tud beszélni, a játékról. Tehát egy ilyen típusú sráccal nagy hosszú kubbantás van, és egyszer csak amikor valahogy mégis megszól, és a digitális dolgokra terelődik a szó, na akkor meg kirobban belőle, és elkezdi mondani. De tipikus például az éjszakai életmód. Tehát, hogy ezek a gémerek, ezek éjszaka vannak fönt, reggel vagy későn kelnek, vagy korán kelnek, és hullafáradtak, úgy kell őket kiásni az ágyból gyakorlatilag, és vigilkómában veszik föl a ruhájukat, az iskolában rosszul teljesítenek, nagyon-nagyon fáradtak,
nincs meg a dopaminlöket, meg eleve nem is aludtak, és este, amikor bekapcsolják a gépet, akkor repül az idő, és hajnal 3-ig, hajnal 4-ig fönt vannak. És akkor ezek az autók vannak, a night autók. De ez nem csak most nagyon elmentünk ilyen gaming irányba, de ez klasszikusan akár a social media fogyasztástól is ki tud alakulni. Hát nem? Egy dolgot hagyj hozzak ebbe bele, hozzátartozunk a gamerekről beszélünk, hogy az a statisztikák szerint a világon videójátékot játszóknak a 15-20%-a függő. Tehát függőséget hoz. Tehát nem mindenki függő, tehát nyilván ez környezeti hatás, egyéni személyiség függő, tehát nagyon sok genetika. És a genetikát akarom behozni, hogy van egy Richard Fried nevű pszichológus, akinek van egy nagyon jó könyve, és nagyon sokat beszél erről, és ő hoz 2 példát, hogy van egy olyan genetikában az őskorból, tehát ugye ez a 3.990.000-ből hozott genetika, és a lányok meg a fiúknál máshogy működik. Különbséget tesznek, és nagyon sokan, akik a témában írnak, különbséget is hoznak a lányoknál, a fiúknál. A lányoknál alapvetően a közösségi média és a lájkok az identitás fejlődésben, aminek ugye megvannak a fázisai, ott egy pont a legfontosabb, az egyik legfontosabb fázis, ugye ez a 12-14 éves korban, amikor elkezdik kitálni, hogy ki vagyok én, hasonlítja magát az édesanyjához, a közösségében levő többi nőhöz, ki akarja találni, hogy ki ő, mit csinál ő, akkor ebben kap egy szétfilterezett Instagram celebet a több ezer lájkkal, Mission Impossible, nem lehet meg egy életpálya modellt ebbe az irányba szintén. Abszolút, és képtelen neki megfelelni, és akkor jön a testképzavar, ugye anorexia, tehát ugye a lányoknál jönnek ezek, akkor abból lesz a depresszió, szorongás, depresszió, öngyilkossági gondolatok. Tehát a lányoknál ezt elhozza, ugye, tehát ennél a dolognak az identitásfejlődésbe. A fiúknál ellenben, és akkor itt ott is egy génekben rögzülött dolog, és ugye ezt írja le nagyon érzékletesen, nem érzékletesen, egy nagyon érthetően ezt a példát, hogy a fiúknál viszont az történik, hogy a fiúkat a való életből beszippantja a virtuális életbe, ezért van az, hogy csökken folyamatosan például az egyetemen levő fiúknak a száma, megnézed a statisztikákban, hogy felborul teljesen, tehát most már 60% felett vannak a lányok, és a fiúk nem akarnak menni egyetemre. Tehát a lányok egy kicsit kifele mennek, a fiúk meg befele? Igen, a fiúk mennek a virtuális világba, és ezt hozza példának, hogy mondjuk egy férfinak a génekben lenyomatként rendelkező ösztön az mi? Hát az, hogy mit csináltak a férfiak, mentek harcolni, mentünk együtt és vadászni. nem tudja a való világba csinálni. Pont, hát figyelj, mentünk együtt vadászni. Shelter, tehát meredéket épített a közösségnek, megvédte a közösséget. Ez a genetikában lenyomatként ott levő ösztöne. Milyen érdekes. Most ezt az ösztönt képezik le a játékok. Belegondolsz egy játékot, mit csinálsz? Mentek együtt, harcoltok, mentek együtt, végzitek. Várat építesz, csak mi az óriási különbség, amiről itt beszéltünk, hogy megtanulni valóban vadászni az évek, beletett energia, meg kell tanulni a legjobb vadásztól, hosszú évekbe beletelik, és nagyon sok energiával, meg idővel jár. Az online térben viszont pár hónap alatt oda kerülsz a lista élére, könnyű jutalmak, sokkal könnyebb mindent elérni. Tehát az a gyerek, aki ott elér egy státuszt, egy virtuális státuszt, kiéli a genetikai ösztöneit ott a játékban, az miért akarna elmenni sportolni? Vagy miért akarna elmenni bármit csinálni? És ez egy nagyon fontos dolog, hogy a pszichológusok felhívják rá a figyelmet, hogy nagyon sokszor a serdülők, akik egy ilyen játékban professzionálisan fejlesztették magukat, nagyon ügyesen lőnek, nagyon jól ismerik a játékszabályokat, tudják, hogy hol vannak a bugok, menedékek, stb. Ők egyébként azt hiszik, hogy ez valamilyen szinten az ő fizikai személyiségükre is jellemző. Tehát a gyerekeknek van egy fizikai, valós személyisége, meg van egy virtuális, egy digitális személyisége. Ő a digitális személyiségét fejleszti, tehát azt a kis karaktert, aki őt építget, de ő egyébként ezt nem tudja megkülönböztetni ezt a kettőt egymástól, és ő azt hiszi, hogy egyébként ő maga is egy nagyon pöpec csávó. És ezért gondolnak, a pszichológusok többször beszélgettem erről, hogy az a rettenetes, hogy romlanak a tanulmányi eredményei a gyereknek, nem sportol, gyakorlatilag egyre rosszabb a társadalmi fitness-e, hogyha szabad ilyet mondani, de ennek az ellenkezéről meg van győződve, tehát ha őt megkérdezed arról, hogy mi lesz-e, ha nagy leszel, ő nagyon híres lesz, nagyon sikeres és nagyon gazdag, még most pontosan nem tudja, hogy hogyan, de érzi, hogy benne van ez az X-faktor, ő érzi, hogy ezt meg tudja csinálni, és meg van győződve róla, hogy a képességei erre megvannak. Egész egyszerűen az, hogy 10-valahány éves korban te egy virtuális harctéren a legveszedelmesebb, rettegett és mindenki által tisztelt karakter vagy,
ez azt hozza magával, hogy meg van győződve róla, hogy őt egyébként nem kell már tovább fejleszteni, és nagyon sokszor a szülő ezért nem tud vele szót érteni, mert amikor a szülő leülteti, hogy ülj le, Tónika, és akkor most beszélgessünk, akkor elmondom neki, hogy Topika, figyelj, már nagy a pocakod, figyelj, nem vagy elég sportos, elhízták. Rosszak a jegyeid. Rosszak a jegyeid, stb. És ő úgy van vele, hogy micsoda, hogy neki a nyelvtan jegyem most 3-as lett. Nézd a szemedbe, és így, miről beszélsz? Tehát látod a személy, hogy rád néz, és hogy van vele, hogy ez egy kretén. Mit gondol ez, hogy a nyelvtan? Hát most győztem le 3000, nem tudom, most kaszabot, 3000 ezért robot ninját. Hát szerinted, hol érdekel engem a földrajz meg a nyelvtan? És konkrétan ezt így, ők erről meggyőzik magukat, és nagyon sokan azt hiszik, hogy hogy ezek tehát hogy mondja, hogy a képességének transfer hatása van. Tehát azt hiszik, hogy a játékban és a digitális létben megszerzett képességek őket majd segíteni fogják a későbbi világban, és ennek, ha belegondolsz, rettenetes társadalmi hatása van. Mert ezek fogják a mi nyugdíjunkat egyszer megtermelni. Meg ők lesznek a cégvezetők, meg ők fognak embereket irányítani. Meg figyeld, ugye, hogyha belegondolsz, ez ugye arról beszélünk, hogy van egy virtuális személyiséged, ami sokkal fontosabbá válik, mint a normál személyiséged. Ugye régen az volt, hogy a gyerekek bementek a suliba, és akkor kinek milyen ruhája van, milyen cucc van. Most az van, hogy a gyerek Robuxot kér, Roblox pénzt kér karácsonyra, mert ott neki, hogy meg tud venni egy eszközt, meg van az inventoriba ez meg az a társadalmi státuszát befolyásolja, a virtuális státuszát. Fontosabbá válik ez a dolog, hogy ott milyen elismerésed van, milyen státusszal jelentkezel, mennyien látják ezt, mennyien ismerik el, ezt ugye tudjuk, hogy melyik személyiségtípus, ezt tudják, hogy a narcisztikus személyiségtípus, tehát ezt erősíti a gyerekekben, hogy azzal tudok boldogulni a virtuális térben, és ez óriási hatással van a társadalmi létben is, mert ő azt tanulja meg, hogy így kell érvényesülni. A közösség az nem számít, azt akarom, hogy én is, az a legfontosabb, hogy mások mit gondolnak rólam. Hogy mások mit csinálnak azzal, amit én kirakok mondjuk egy tartalmat, mások hogy vélekednek rólam. Ez a legfontosabb mindennél, és hogyha ez a kép összeomlik, ez a borzasztó, mert ez nagyon gyorsan össze tud omolni, amikor mondjuk főleg Akkor mi történik egy gyerekkel? Hát akkor az történik mondjuk például a lányoknál, amikor elkezdesz valakit, hogy a lányoknál nem fizikai erőszak van, hanem kapcsolati erőszak, ugye a jellemzőbb, hogy tönkre akarom tenni a másiknak az identitását, ez online térben elég gyorsan meg tudom tenni, hogy el tudom kezdeni ezt csinálni, mi történik, összeomlik ez a kép, akkor mondja azt valaki, hogy hát ennél még a halál is rosszabb, mint hogy ezt elviseljem, hogy ezt végig kelljen csinálnom, hogy ott van egy felépített identitásom, ami tönkre megy, és akkor innen jön a lányoknál különösen ugye a szorongás, depresszió, falcolás, megvagdosom magam, megjön aztán az öngyilkossági gondolatok. Tehát, hogy ez teljesen jól feltérképezhető sajnos, hogy mi az, ami történik. Ahogyan ráfordulunk most úgy a fény irányában, most egy ponton azt hiszem, hogy elég... Már ez következik? Úgy érzem, el kell kezdenünk humorosnak. Nem, viszont szerintem az fontos, hogy egyrészt mondjuk ki azt, hogy a ti kettőtöknek a területe, családbiztonság, digitális világ, meg a neurobiológia, tehát hogy ti hol találkoztok annak érdekében, hogy itt el tudjunk indulni a megoldás irányába, tehát mi a kifele vezető út, és innen kanyarodjunk rá arra, hogy mik lehetnek tényleg a kezdeti lépések, hol jön be a szabályozás, hogy kell gondolkodásba elindulni ezen az úton. Hát szerintem kezdjük ott, hogy a legjobb nem elkapni ezt a betegséget. Szerintem ezen azért nagyjából túl vagyunk, nem? Nem. Én azt gondolom, hogy nem elkapni sokkal könnyebb, mint kezelni. Tehát a legfontosabb, ha elsőbb és a legfontosabb lenne tudatosítani azt, hogy remélem minél több anyuka nézi, meg leendő anyuka nézi ezt az adást, hogy ne adj a gyereknek kütyüt. Egyáltalán. Tehát a kütyüt meddig? 16 éves korig. Ez nagyon, tehát hogy egy mai fiatalnak azt mondod, hogy 16 éves korig nem kaphat telefont, az amit azt mondod, hogy 18 éves korig nem szexelsz. Rosszabb. Utóbbinak könnyebben, hamarabb elviselni. Azt hinni, hogy kordában fog ezt tartani, olyan, mintha alkoholistának italt vennél ajándékba, abban bízva, hogy majd kultúráltan fogja fogyasztani. De én ezt nem tudom elképzelni, Máté, ez hogy működik, amikor ott van a szülők kezébe a telefon? FaceTime-olnak a nagymamával. Hogyan lehet ezt megvalósítani? Nézd, mi is megvalósítottuk. Nekem is a gyerekemnek nincsen telefonja, mindenfajta létező nyelven és módon próbálnak nyomást gyakorolni rám, de ahogy mondani szokták, Moszkva nem hisz a könnyeknek, nem adunk telefont a gyereknek, és azt is látjuk, hogyha
a feleségem telefonját megkaparintják a bármilyen ürüggyel, hogy most csak meg akarja nézni, hogy a krétában milyen jegyek voltak, hogy kitalálnak megható történeteket, hogy miket kell most megnézni, a 4 függvénytáblázatot akarja eltölteni, rá oda nézel, és már játszik. Tehát felejtős, tehát nem fog igazat mondani, és játszani fog. Tehát nem szabad neki telefont adni. Ezért nagyon fontosak az iskolai szabályzások, mert ugye van egy ilyen készülékirítség a gyerekek között, hogy kinek van telefonja, meg kinek van jobb telefonja. Mi adtunk mindegyik gyereknek telefont, klasszik buta telefont. Én vettem 6 darab nyomógombos, régi ilyen kis bici telefont, olyanja van, hogy föl tudjon hívni, hogyha eltévedt a biciklivel. Tehát nem adsz neki telefont, nem engeded, hogy a szobájában saját képernyője legyen. Tehát a legveszélyesebb az, amikor van egy számítógép, amivel ő bezárkózik a szobába. Nekünk le kellett hozni a számítógépet a nappaliba, hogy lássuk, hogy mit csinál, hogy a környezetében legyünk, hogy ne tudjon izolálódni. Tehát szerintem ez a legfontosabb. És most jön az, és ezt átadom a szót, hogy mi van akkor, hogyha már belesétáltunk ebbe a pocsolyába. Hát illetve én onnan kezdeném egyébként, hogy amiről már szóba került, ez, hogy meg kell változtatni a társadalmi normát. Tehát ennek a problémának nincsen individualista megoldása. Hogyha te beküldöd a gyereked egy közösségbe, ahol azt mondod, hogy mindenki éjjel-nappal telefont használ, az én gyerekem nem fog, hát good luck. Tehát, hogy az brutálisan keménynek, meg erősnek kell lenned, megvalósíthatatlan. Meg szivatod a gyereket. Hát igen, szivatod, abszolút. Tehát ezt nem tud megoldani individualista módon. Tehát ezért azt mondjuk, hogy ha a gyerekben gondolkodunk, akkor ennek a problémának, és itt jön most be, amiről már korábban szó esett, csak és kizárólag közösségi megoldása van. Hogyha gyereket nézem, és azt mondom, hogy közösségi megoldás van, akkor azt kell megnézni, hogy a gyerek, amíg felnő, milyen közösségben tölt időt, azokat kell szabályozni. Ezek jól azonosíthatók, ezek a közösségek: család, iskola, iskolát követő klubfoglalkozások, sport meg egyéb foglalkozások. Ha így neveszem, akkor az iskolába elkezdték kiszedni a telefonokat a világszinten mindenhol kiviszik. Ennek vannak már eredményei, és nem az eredmény, amit gondoltunk, hogy majd úristen, a gyerekek mennyire ellene lesznek, hanem az eredménye, hogy a gyerekek azt mondják, hogy jaj, de jó. Nem lehet itt telefonon, megkönnyebbülök, nem kell akkor küzdenem, az agy az olyan, hogyha a telefon bennem van egy helyiségben, ha itt lenne most egy telefon, akkor 20-30% figyelemelvonás jelentene, mert az agyam folyamatosan azon kattog, hogy ott a dopamin, ott van a jó. Bocs, egy másodperc, kimérték neurofizikai vizsgálómódszerekkel, hogyha a gyereknek kiteszed a telefont az asztalra, az agyhullámok ADHD-szerű viselkedést mutatnak azonnal. Tehát elkezd egy picit úgy viselkedni, mint egy ADHD-s a csukott telefon látványától. Igen. Na, tehát ez abszolút, tehát erről beszélünk, hogy ki kell onnan rakni. A gyerekek beviszik, mit csinálnak, most nincsen telefon az iskolában, bevisznek a kártyajátékot, saját dolgokat, kint fociznak az udvaron, beszélgetnek. Amúgy ez a magyar iskolákban így van? Tehát de ma már a jelentős részében nem ki van tiltva, tehát nyilván nem tökéletesen működik a rendszer, 1 éve van ez, de hogy nagyon jók a tapasztalatok. Elég jól működik, de hát tökéletes rendszer nincs, a gyerekek nagyon élvezik. Csak aztán hazamegy a gyerek, és akkor meg ott van a telefonján rajta. Tehát ugye a gyerek átkéreckedik a barátjához, tehát hogy én otthon nem adok neki telefon, de átmegy, és ott Fortnite-oznak, meg folyamatosan játszanak, meg VR szemüvegeznek, akkor megint problémába ütközöm. Mit kell csinálni? Azt kell csinálni, hogy az otthoni, tehát azt a közeget, ami az iskolát mondjuk körülöleli, azokat a szülőket, azt a társadalmi közösséget ott, ami ott a lokálisan él, akkor meg ugyanazt a szabályokat alkalmaznak, akkor biztos átengedhetem a gyereket a másik szülőhöz is. Tudod, mi a tapasztalat ebben? Az, hogy amikor van egy ilyen iskola, és az iskola nem csak azt mondja, így szokta mondani Horváth Szilárd, aki a Gödi Búzaszemet vezeti, ő szokta mondani, hogy ők nem gyereket vesznek fel, hanem családot. Az iskolába. És ez tök jó jelképezi az egészet, mert azt mondja, hogy megállapodnak a családokkal is, hogy náluk is ilyen szabályok vannak. Mi történik? Az történik, hogy a szülőnek hirtelen könnyű lesz a dolga. Mert a gyereket átengedi a másikhoz, és pontosan tudja, hogy az a szülő is ugyanezt az értékrendet követi, nem fog a gyerek készüléket kapni, ezért mi történik? A gyerekek elkezdenek jobban tanulni, javulnak a kognitív képessége, az érzelmi intelligenciája, a társas kapcsolódási képességei, könnyű lesz a dolga. Onnantól mi történik? Minden szülő oda akar éretni a gyerekét. Nem lehet bekerülni oda, mert a szülő rájön erre, hogy ez történik. Tehát, hogy csak közösségi megoldás van, és csak is ebbe az irányba lehet elindulni, ezt nagyon jól látjuk. Ez lesz a pozitívum, meg ez lesz a megoldás, hogy ilyen típusú közösségeket hozunk létre, ahol
ténylegesen ez a dolog megtörténik. Persze ez nem egy nap alatt fog megtörténni, tehát hogy ez itt kőkeményen ugye a szülőköz el kell jutni, és meg kell ezt csinálni, de talán behoznám még ide a képbe, amit a Máté már részben érintett, ő még tényleg 2 egyszerű dolgot, a Jonathan Haidt-nak a 4-es normáját, mert világszinten most ez az a norma, amit elfogadnak, és amit látjuk, hogy működik. Ez 4 pontban áll, amit a Haidt, hogy szociálpszichológus, a New York Egyetem szociálpszichológusa, a Szorongó nemzedék című könyv elérhető Magyarországon, nincsen benne semmi anyagi hasznom, ha a szülő akar ebben a témában tájékozódni, ezt a könyvet vegye meg. Azt mondja Jonathan Haidt, ne kapjon a gyerek 14 éves kor alatt okostelefont. Lehet kihajthatós analóg telefonja, amit a Máté mondott, azzal fel tudom hívni a gyereket, tud telefonálni, SMS-en tud üzenetet küldeni, milyen legyen, internet kapcsolata. Ha internet kapcsolat van a telefonon, akkor a gyerek mindenhova eljut már. Akkor már találkozik pornóval, mindenféle dolgokhoz eljut, találkozik vadidegen emberekkel, azt már nem tudom kiküszöbölni. 2, ne kapjon a telefont, ne legyen közösségi média hozzáférése 16 éves kor alatt. És a jogi szabályozás is már. Igen, ezt most az ausztrálok most hozták meg ezt a törvényt, az egész világ őket figyeli, ők a tech cégekre rányomták, hogy már pedig a életkor felismerő rendszert alkalmaznak most a tech cégek. Ausztriába kidobálták most a 16 év alatti gyerekeket a platformon, most folyik ez a szabályozás. Milyen hatalmas mennyiségű embert kellett kidobni, tehát az irgalmatlan sokan voltak. Nagyon tehát, sokan, és nagyon elkezdtek, igen, és a gyerekek, persze a gyerekek minden ellen lázadnak, tehát én olvastam ilyen éjfélkor, amikor életbe lépett a szabályozás, elkezdték tudod, van az a James Bond film, a Skyfall, és abban van az a szám, hogy This is the end. És azt elkezdték játszani éjfélkor, hogy akkor ez itt a végigmegyünk. Be fog állni 2-3 hónap alatt, az ausztrálok meg is mondták, hogy így tervezik, de vannak egyébként nagyon komoly olyan pszichológusok, akik mondják ebben a témában, hogy a jogosítványhoz kéne kötni a közösségi médiát. A jogosítvánnyal adjuk a közösségi médiát. Meg lehet, hogy kéne egy hasonló vizsgát tenni előtte. Igen, hát hogy alapvetően, hogy ahhoz adjuk, mert egyébként akkor érik meg, a 15-16 éves korban lehet elkezdeni rápakolni ezeket a dolgokat. A gyerekek nyilván ez környezetfüggő, és de hát ez a 16 éves életkor, ez egy nagyon fontos momentum. A harmadik az iskolák okostelefonmentes tétele, ez zajlik mindenhol. Ugye ez megtörténik, és a 4, ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy sokkal több szabad játék, szülői animáció, helikopter szülő nélkül a gyerekeknél, erre 2 adalékot hadd mondjak. Ugye ez arról szól, hogy kimegy a gyerek, felmászik a félméteres fára, és a szülő rohan ki, hogy gyere le onnan azonnal kisfiam, mert leesett, kitöröd a nyakad, és meghalsz. Ugye a gyereknek nem alakul ki a veszélyfelmérési képessége, mert óvva van, a szülő túlóvja a gyereket, a digitális térben nem védi meg eléggé, a fizikaiban meg túlóvja a gyereket, és ez talán 2 példát ad mondjak, van egy kint egy mozgalom, amit úgy hívnak, hogy Let Grow, az a Haidt-hoz kötődik egyébként, olyanokat csinálnak, hogy összebeszélnek a szülők, van egy kis csoport, és akkor kimennek a játszótérre vasárnap, 15 család kiviszi a gyerekeket, és mindenki hazamegy. Egy szülő ott marad a háttérben, figyel, és a gyerekeknél működik a csoportdinamika, megbeszélik, összevesznek, kibékülnek, valaki mellé áll, próbálják ott rendezni dolgokat, nem ölik meg egymást. Nyilván, és nem történik maradandó sérülés, de kialakulnak a társas kapcsolódás. Meg a megküzdési stratégiák. Megküzdési stratégiák. Ami egyáltalán nem alakul ki az online-ban. Na csak, hogy ezt most érted, ezt most például tudatosan kell vinni, meg olyan mozgalmak vannak, hogy a szülőt tanítják meg arra, 3 hét alatt különböző módszerekkel, hogy képes legyen egy gyerekét leengedni egyedül a boltba, a szomszéd utcába. Említetted ezt a közösségben működik ez egyáltalán, hogy ennek a közösségnek meg lehet fogalmazni így az alapértékeit, vagy hogy mi az, ami összeköti ezeket a szülőket, akik mondjuk egy ilyen közösségbe belépnek, azon túl, hogy meg akarják óvni a gyereküket? Persze, az, hogy a gyermeket egy épp idegrendszerre jutassuk el egy megfelelő életkorig, az legyen a társadalmi norma, nem pedig a digitális eszközök. Szoktam mondani, és ezeknél a szülőknél oda jutunk el a végén, egyébként mindig oda jutunk el. Mert ti már építetek ilyen közösséget, tehát talán ez fontos elmondani. Igen. Ezt hogy... van a Kapcsolj ki mozgalomban, mi csinálunk egy ilyet, nagyon sokan bejelentkeztek szakértők is, gyermekklinikai szakpszichológusok, orvosok, iskolapszichológusok. Most kezdtük el építeni egy 2 hónapja konkrétan. Közben lett, hogy ezt mondja, hogy nem, de hogy tényleg benne vagyok nagyon is. Nem igazán maradt kérdés, hogy neked ez a küldetésed. Igen, ez egy küldetés, egy mission, igen, abszolút. Tehát építjük ezt, és hogy a jó érzés egyébként látni, hogy tényleg ez a megoldás, és tényleg ebbe az irányba lehet ellépni, és működik, tehát, hogy amikor ezt behozod a szülőknél, és itt a kérdésedre a válasz, az egyik legnagyobb probléma az, hogy az átlag szülő nem hiszi el, hogy ez működik, mert azt gondolja, hogy nem lehet telefon nélkül létezni. És például mi azt, hogy csinálnak Kapcsolj ki mozgalomban, és hogy van egy csomó olyan család, akinél működik, 4 gyerek, 16, 14,
10-11 éves gyerekek, és nincsen telefon. És a gyerek nem tudom, kovakövet pattintgat kinn a kertben, hanem tök jól működik épp az idegrendszere, normális az idegrendszer, és erre fognak rájönni nagyon sokan, ezt már látjuk nemzetközileg is, hogy a digitális kompetencia, azt tudod, mit jelent? Egy épp idegrendszert, amire rá tudok építeni az aktuális technológiából bármit. Igen, mert ugye ezzel szoktak jönni, hogy de hát kezdjen el hamar hozzászokni, mert hogy később akkor mennyire le lesz maradva, és hogy ez nincs lemaradás. Akkor egy kamu, egy 8 éves gyereket megtanítod egy eszközt használni. 3 perc alatt meg lehet bármelyik eszközt Persze, tanulni Nyugdíjasok használni. is megtanulják. Persze. Igen, mindenki Facebookozik. Gondoljatok bele, most megtanítod azt az eszközt használni, eltelik 5 év, Egy másik eszköz jött lesz. egy másik eszköz, kidobod, de az a gyerek, amivel az eszközt Mert addig használta, az agya olyan állapotban. az agya akkor a kognitív képessége, ez érzelmi, ez nem úgy fejlődött, mint kellett volna, sokkal nehezebb lesz azokat helyre rakni, a gyermekkor egyszer és megismételhetetlen, elmulasztotta a fejlődési ablakokat, hát azt fejleszteni, vagy azt mondani a gyereknek, hogy figyelj, hát te neked itt van a megfelelő problémamegoldó képessége, rendelkezel kreativitással, bármit rá tudok pakolni, a digitális kompetencia az valójában egészséges, épp idegrendszert jelent konkrétan. Még szeretnék egy pillanatra visszatérni a példamutatáshoz és a szülői felelősséghez, mert azt gondolom, hogy sokan vannak, akik az eszközöket kezdik el hibáztatni, és amúgy ők is a saját viselkedésükbe felnőtt emberek azt mondják, hogy ez van, függő vagyok, folyamatosan a kezemben van a telefon, és innentől kezdve szabályozhatom én a gyereket, meg mondhatok bármit, a nap végén egy olyan példát mutatok, és ugye tudjuk, hogy ez a legfontosabb a gyerek számára, hogy milyen példát lát, hogy erről mi a véleményetek, hogy a szülők mennyire hibáztatják az eszközöket, és mennyire része ennek a változtatásnak az is, hogy a szülőnek is változtatnia kell. Mondhatok pár konkrét szabályt, melyet 1-2 mondtál, és utána átadom neked, azért most nagyon konkrétumokat hadd mondjak akkor ebben a dologban. A szülői minta az azért nagyon fontos, a szülő a legfontosabb ebben az egész történetben, a gyerek szabályokat követ 1-2%-ban, a szülői mintát meg 100%-ban. Hiába szabályozok bármit, hogyha folyamatosan telefonnyomkod a szülő, a gyereknek az lesz az elvárt minta a szülőtől, minél kisebb a gyerek, annál inkább. Leül a szülő a gyerekkel társasozni, kártyázni, offline játékokat csinálni, és megnézi 5 percenként a telefonját, akkor a gyereknek ez lesz a minta. Ezért a szülőknél van digitális tudatosság, ugyanis a szülőnek kell helyre rakni a saját telefon használatát, különösen amikor minőségi időt tölt a gyerekkel. Nem azt jelenti, hogy a szülőnek úgy kell használni a telefon, mint a gyereknek, de amikor otthon vagyunk, szülői minta, és akkor tényleg szabályok, a szülőnek kell rendbe rakni. Mik ezek? Máté már említett egyet, a legfontosabb, amit bárki megtehet ma, minden képernyőt kipakolni a gyerek szobájából. A gyerek nem alszik az okos telefonjával a szobában. Meg a szülő sem. A szülő is rakja ki hálószobából. Amikor a gyerek ott alszik a telefonnal, meg a szülő, az agy azt tudja, hogy ott van a dopamin. Nem alszol olyan nyugodtan, mert tudja, hogy ott van a jutalom elérhető közelségben. Megkérdezem a gyerekeket, ki ébredt már fel úgy, ki volt már úgy, hogy éjszaka felkelt és megnézte az okos telefonját. 80%-a jelentkezik a gyerekeknek, mert megnézem az órát, de akkor már megnézem, ott van a dopamin. Kimegyek pisilni, és amúgy megnézem. És van egy, erre a szabályra hadd mondjak még egy élő példát, és utána mondok még 2 szabályt, és utána átadom Máténak. Mindig elmondod, hogy még hány dolgot. Igen. Tudnék itt reggelig. A Jean Twenge, aki a Haidt-nak egy generáció kutató, a legismertebb, a leghíresebb, több mint 200 saját kutatása van ennek a területnek a legnagyobb szakértője, a San Diego Egyetemnek a pszichológus professzor a saját gyerekeinél meghozta ezt a szabályt, kirakatta a lányával az okostelefont a nappaliba. Mi történt? Az történt, hogy 2 hét múlva azt vette észre, hogy lefekszik a gyerek, aztán kilópózik és beviszi a telefont. Ezért úgy kellett kirakni, hogy el kellett zárni az okostelefont. Ennyire addiktív a telefon, hogy brutálisan kilópódzott érte a gyerek. Akkor ilyen szabályokat szoktunk, jön a karácsony. Tök jó a gyerekekkel, ilyen szabályokat otthon családban. Amit a Máté mondott az egyik, bocsánat, ezt még a 0-ként, hogy a számítógépet a nappaliba rakja ki a gyerek, ott dolgozzon rajta. A legjobb szülői felügyeleti szoftver az mi? A szülői jelenlét. Ha mászkálok a nappaliban és a konyak között, és mindig látom a képernyőt, akkor a gyerek nem fog játékot játszani rajta, hanem megcsinálja a házi feladatát vagy a munkát 10 perc alatt, ami egyébként 2 óra lenne a szobájában, mert mindent csinál, csak éppen azt nem. Aztán akkor ilyenek, hogy családidő. Az asztalnál nincsen okos telefon, az étkező asztalnál minden nap vacsorázunk együtt, ha tehetjük, de a szülő is rakja el az okos telefont. Ki kell rakni, és ezt szoktuk javasolni, hogy nem elég, hogyha ott rakom magam mellé, hanem ki kell rakni az előszobába, legyen egy kosár, rakjuk ki, legyen felhangosítva a telefon, hogyha a nagymama jelentkezik, akkor nem Snapchat üzenetet fog küldeni nekünk, hanem telefonálni fog. Azt meg fogom hallani, jól felhangosítva a telefont, legyen kirakva a készülék oda abszolút arra részre.
legyenek azok az eszközök, ami a normál dopaminemelkedést okozza a gyereknél előtérbe. Tehát hogyha csádiázban lakunk, akkor ne a garázsban a legfelső polcra legyen félig leengedve a focilabda, meg a bicikli berakva 2 doboz mögé, leengedett kerékkel, hanem ezek legyenek előtérben, legyenek előhozva. A fiú vagy lány van, vagy kislány is, akkor megfelelő magazinokat vegyünk, legyen egy olvasósarok, ahol ezeket meg tudja nézegetni, legyenek ilyen kreatív dolgok előkészítve ott a lakásban, tehát ne egy ilyen mintalakás szálljunk rá, amit a lakáskultúrában vagy valahol akarunk berakni, hogy milyen szép, meg a kertet is ne az legyen, hanem túrja fel a kertnek az egyik felét, tudjon ezekre a dolgokkal ott játszani, tehát hogy ebben kell megváltoztatni az embereknek a gondolkodását. Ez vezet ahhoz, hogy ténylegesen a gyereknél ezt tudjuk működtetni. Ugye a pici babánál nagyon fontos az, hogy mondjuk amikor szoptat, akkor tegye le a telefont. Ugye erre is vannak kutatások, hogy ugye a legintimebb kapcsolat a gyerek és az anya között a szoptatás közben alakul ki, ez a szemkontaktus. És ez nagyon fontos, hogy a kicsi baba rövid látó egyébként, tehát messzebbre nem is nagyon lát, és nagyon fontos, hogy érezze azt, hogy az anyuka őt figyeli, és ott kialakul ez az oxitocinos intimitás. Erről már volt egy igen. jó kis podcastünk. Ugye most viszont ugye nagyon sokszor anyuka scrollozik közben, és egyáltalán nem figyel a gyerekre. És az elhanyagoltság érzés egyrészt már itt kialakul a gyermekben, másrészt pontosan látja, hogy van valami, ami nála is fontosabb, és ez a telefon lesz. Később nem tud meggyőzni arról, hogy ezzel foglalkozzon. Kötődési probléma. Igen, tehát ez egyik, tehát egész pici gyermekkorban kialakul. Nagyon nehéz. Ha ott van a telefon a közelbe, akkor nem csak a gyereknek, neked is nehéz az, hogy főzés közben, étkezés közben ne azt nyomogass. Mi ezért azt csináltuk, hogy én például, nekem a számítógépem a pincémben van, a dolgozószobámban, nem hozom föl. A telefon, 2 telefonom is van, az egyik a fürdőszobában van a töltőn, a másik a konyhában, nem hozom be a nappaliba a készüléket, hogy ne legyen ott a kezünk ügyébe. Ezért nem élek el sosem. Ezért nem érsz el sosem. Vannak ilyen szűrőprogramok, én most már egyre ügyesebben használom ezeket a szűrőprogramokat. Szerintem nagyon fontos meghúzni azokat a határokat, hogy meddig vagy elérhető telefonon, meddig válaszolsz az e-mailekre, ez rendkívül fontos. Nekem az anyósomnak van egy nagyon jó trükkje, ő gyermekekkel foglalkozott egész életében, a gyerekek átmennek hozzájuk, akkor van egy kis asztal kirakva, ami teljesen üres, és van rajta egy játék. Régen volt egy babaház, az most Lego, stb. Tehát nem tömege a játékoknak, mert azzal nem tud mit kezdeni, akkor jön a multitasking, és abba belepusztul az agya, hanem egy játék. És már a gyerek nem is keresi a telefont, hanem meglátja azt, és elkezd vele játszani, és körbeülik, és szépen elkezdenek vele játszani. Tehát a gyerekben amúgy van egy ilyen természetes tendencia. A másik az én saját tapasztalatom, hogyha azzal küzdesz, hogy a gyereked nagyon megindult a digitális világ irányába, vegyél neki egy háziállatot. Nekünk otthon van kutya, van tektős békáink, valójában gyíkjaink is vannak, csak nem mindenki tud róla. De most már mindenki. Az én pincében gyíkokat is tartok. Tehát, hogy amúgy a háziállatnak a közelsége, a háziállat babuskatása, stb. Felelősségvállalás, meg az a figyelem, amit egy állattól kap a gyerek. Tehát az állat folyamatosan figyel rád. Ez rendkívül fontos a gyereknek, akire egyébként valószínűleg már a szülei sem figyelnek annyira. És ezek azok az ingerek, amik nagyon jó szépen vissza tudják őket rántani. A jó hír az, hogy a digitális függőség az esetek 50%-ában orvosi beavatkozás nélkül is kezelhető. Tehát egyébként valószínűleg főleg azért, mert bár genetikailag ugyanazok az elemek hatnak rá, mint a kábítószer, meg az alkoholfüggésre, ez egy kémiai szerhasználat nélküli függőség, tehát jóval könnyebb róla lejönni. Csak az a probléma, hogy gyakorlatilag, ha a gyereket függő, akkor neked is föl kell hagynod ezzel az élettel. Tehát, hogyha a kábítószer vagy alkoholista a gyereked, akkor neked nem kell megváltoznod ahhoz, hogy ő megváltozzon. Itt viszont neked is meg kell változnod hozzá. Tehát amiről beszéltünk, hogy ha te azt mondod a gyereknek, hogy ne nézd állandóan a képernyőt, de te állandóan a képernyőt nézed, abban a pillanatban fogja mondani, hogy anya, de hát ezt hogy gondolod? Tehát ez így egész egyszerűen nem működik. Én azt tapasztaltam a saját családomban, a saját gyerekeimnél, hogy a valós offline ingerek azért képesek egy idő múlva valódi örömöt okozni a gyereknek, és újra meg tudja tapasztalni a való világnak a szerethetőségét, és egy új gyereket kapsz vissza. De az nagyon fontos, hogy ez az eleje fájdalmas, és erre időre van szükség. Körülbelül most talán egy 5 hetet, 6 hetet mondanak, az első nehéz. Hogy mondjam, amíg igen, 4-6 hét, igen. Az elvonás. Addig nagyon erősek az elvonási tünetek, és az első 2 hét pokol. Igen. Tehát készülj föl arra, hogy a gyerek utálni fog téged,
hogy fekszik a földön, vagy fekszik a kanapén, arccal lefelé, vagy arccal fölfelé, bámulja a mennyezetet, és nem csinál semmit, és nem eszik, és nem iszik, és nem szól hozzá, kataton állapotba is kerülhet. Ezen át kell esni, ez körülbelül 2 hét, és utána nagyjából egy 4-6 hét az az időtartam, amikor a dopamin rendszered elkezd újra érzékenyé válni, és a gyerek magától azt veszed észre, hogy elkezd figyelni a külvilági ingerekre. Leszállt egy madár a fára, és egyszer csak elkezdi nézni, na hát, apa, nézd csak, ott egy madár. Ez egy apának újra hallani azt, hogy ott egy madár, ez egy katarzis. Egy olyan gyerektől, aki konkrétan a családtagjait nem vette észre a szobában korábban. És utána egyébként, tehát most azt mondják, hogy nagyjából ilyen az esetek 70-80%-ában akár 1 éven túl is sikeres lehet egy ilyen függőségnek a kezelése. Csak a legnagyobb probléma, amit én is Ákostól tanultam meg, hogy mint minden klasszikus függőség, hogy Zahár Gábor itt ülne, azt mondja, nem fogod azt meggyógyítani, azt a gyereket örökké függő marad, ez így van. Tehát ahogy visszaadod neki az ingert, a jól bejáratott pályák, azok ott vannak a saktábla szélén is melegítenek. Itt betöltesz valamit az állandó odafigyeléssel, hogy később ő magát önszabályozni akarjon egyáltalán. Ezért fontos, mint a Máté mond, hogy ugye detoxikálják a gyereket, az 4-6 hét szokott lenni. 1-2 hét az elvonási tünetek, ugyanúgy, mint a klasszikus esetben, vissza a dopaminérzékenység. Ha a gyereket visszarakod egy olyan közegbe, ahonnan kivetted, akkor hiába detoxikáltál a gyereket, ugyanaz megtörténik. Ezért fontos a közösség, hogy olyan értékrendbe, olyan közösségbe rakjad be, ahol fent tudja tartani ezt a dolgot. Tehát ez egy nagyon fontos. A másik szerintem, amit nagyon fontos itt a műsorban is megemlíteni, hogy nem tudhatod, hogy a gyerek milyen függőségi szinten van. Vannak erre már ilyen pszichológiai skálák, hogy beméred, de hogy óvnék mindenkit attól, hogy egy ilyen nagyon hardcore módon, mindenféle támogatás nélkül elkezdjen azonnal egy ilyen detoxikálást a gyereknél. Nem tudhatod, hogy mi történik vele, tehát kell hozzá szakember. Én azt mondanám, hogy ott érdemes kezdeni a szülőknek, hogy csináljunk heti egy detox napot, tehát heti egy készülékmentes napot. Mindenki meg tudja tenni, menjünk el kirándulni, vagy valami programra, ahol nem visz senki telefont, vagy visz egy szülő telefont elrakva táskájába, kikapcsolva, hogyha olyan van, akkor legyen nálunk egy ilyen készülék. Aztán lehet olyanokkal kezdeni, mint az ünnepek, mint ami most jön a karácsony, hogy ott akkor tényleg a közös programokban félrerakjuk a telefont, tehát hogy hosszú órákra lerakjuk a telefont, tehát fokozatosan érdemes így elkezdeni. Én azt javaslom, hogy annál gyereknél, ahol probléma van, ott nagyon fontos, hogy legyen valami támogatásom, hogyha probléma van, hogyha az a gyerek tényleg elkezd akár magában kárt tenni, tudjak valakihez fordulni, tehát ez nagyon fontos. Itt jön a probléma, hogy az ellátórendszerben túl van terhelve, tehát hogy ez itt a gond, tehát ezért próbálunk ebbe az irányba menni, hogy legyen ilyen segítség a szülőknek, mert hogy egyszerűen ezt meg kell tudni tenni. A Máté, az ugye neki van erről szakmai tudása, de egy átlag szülőtől nem várhatod el, nem fogja felismerni a gyereket, mert neki azért kell, hogy tudjon valahol fordulni. De szerintem, bocsánat, ez, amit mondtál, hogy egy napra kikapcsolna, vagy ez egyébként egy fontos diagnosztikai kritérium is, hogy képes-e rá. Mert lehet, hogy nem lesz rá képes a gyerek. Viszont ha azt látod, hogy nem lesz rá képes, tehát nem tudod elvinni egy kirándulás egy délelőttre, a Margit-szigetre, anélkül, hogy ne kapaszkodna a telefon után, az egy fontos diagnosztikai. Igen, tehát akkor a szakemberhez kell fordulni. Itt én most azért állítanálak meg benneteket, mert ugye folytatni fogjuk ezt a témát, és most szerintem nagyon mélyre mentünk nagyon sok részében, és az, amit itt kinyitottunk, az biztos, hogy egy következő beszélgetésben fogjuk folytatni, mert hogy ennek a témának még nagyon sok aspektusa van a függőségkezeléstől, az ellátórendszeren át, tényleg az oktatásig, amit már beszéltünk. Most viszont zárásként, és ugye visszavárunk majd mindenkit ebbe a témába, mi lenne az egy nagyon rövid gondolat, amit minden szülőnek át szeretnétek adni, hogy ezzel kezdjenek el foglalkozni, és erre kezdjenek el nagyon-nagyon komolyan odafigyelni? Én nekem egyértelmű, hogy mit adnék át ebben a dologban. Amit én látok, nagyon egyszerűen azt a szülőknek azt értsék meg, hogy van megoldás ennek a dolognak. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog, hogy meg lehet ezt csinálni. Van rá pozitív példánk, ez még a kevesebb most, de ezeket a pozitív példákat meg fogjuk mutatni a szülőknek, hogy működik, meg lehet oldani ezt a dolgot, mert hogyha elkezdesz hinni benne, akkor fogsz vele foglalkozni, és akkor tudsz vele dolgot csinálni, főleg, hogyha még kapsz mellé segítséget is. Én a kapcsolói kimozgalmat ezért hozom be, mi ingyenesen fogunk elérhetővé tenni szabályokat, letölthető anyagokat a témában, hogy a szülő tényleg tudjon ezzel szembesülni, és ami még talán nagyon fontos, és akkor ide hozom be, hogy
fogunk képezni az adott helyi közösségekben olyan szülőket, pedagógusokat, akik jelentkeznek egy 2 napos képzésben, train the trainers alapon, hogy ő is tudja ott a helyi lokális közösségében, tudjanak közösségeket alapítani. Ennek nem az a célja, hogy Pölt Ákos megcsinálta a kapcsolati mozgalmat, hanem legyen egy decentralizált közösség, hogy minél több helyre mindenkihez el tudjuk vinni a pozitív infót, és tudják megcsinálni helyi lokálisan. Indulnak a szülők ebben a dologban, mert nagyon sokan jelentkeznek, hogy akarják ezt csinálni. Én ezt mondanám, hogy a szülőknek el kell hinni, hogy meg lehet csinálni, és onnantól meg is fogják csinálni. Én azt gondolom, hogy tehát az én személyes tapasztalatomból, mert én 4 gyerekem van, és ez van, akit már érint, van, akit érinteni fog. A legfontosabb az, hogy vedd észre a jeleket. És ez a legfontosabb. Tehát, hogy legyél tisztában azzal, hogy mik az uralkodó jelek. A gyerek nem fáradt, hanem depressziós. Kívülről ugyanúgy néz ki, de nem fáradt. A gyerek nem unatkozik, hanem nincsen stratégiája erre a helyzetre. A gyerek nem alvászavaros, hanem egész éjszaka fönt volt. Tehát, hogy azok a jelek, amiket szépen fokozatosan alakulnak ki a gyerekednél, és te azt hiszed, hogy hát igen, ez korosztályos, meg igen, Tompika így szokott viselkedni, meg úgy megszoktad ezeket a dolgokat, azok igenis alarmírozó jelek. Tehát, hogyha én most csak egy dolgot javasolhatnék a szülőnek, hogy nézzen utána, menjen fel a kapcsolóki oldalra, és nézzen utána, hogy mi az a 4-10 jel, ami nagyon triviálisnak tűnik, de alarmírozó. És hogyha azt látja, hogy ezek az ő gyerekére valamilyen módon jellemzőek, akkor most azonnal keressen segítséget, mert ahogy Ákos mondta, nem feltétlenül pszichiáter kell hozzá, de egy olyan közösség, aki ezt már megjárta, ezt az utat. Nagyon köszi, hogy itt voltatok. Egészen átütő az, amilyen érzésekkel és komolysággal foglalkoztok ti ezzel a témával, és szerintem emellett senki nem tud elmenni. Úgyhogy biztos, hogy folytatjuk ezt a témát. Köszi szépen, hogy itt voltatok. Hát mi köszönjük, és örülök neki, hogy itt lettünk. Örülök, hogy találkoztunk. Én is abszolút szintúgy. Sziasztok! Köszi, hogy itt voltatok velünk. Az Itt vagyok, Élet és Egészség Podcast folytatódik 2 hét múlva. Ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, Élet és Egészség Podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.